Én lennék egy fényes csillag, ki beragyogja életutad. Szép jó estét, napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Sziasztok! Hogy vagytok? Jó! Szeretettel üdvözlök mindenkit! Ez egy szép nap volt, ugye? Igen. Legalább fizikálisan. Igen. A tartalmam egy kicsit más, de úgy ragyogott fenn az ég. Jöttünk 18-20 fok között, változott az idő. Reggel 5 fok volt, vagy 4 nap, és olyan gyönyörűséges szép reggel volt lakalapban. Szeretettel üdvözöllek téged, és tudod, hogy szoktok kezdeni az előadásainkat, téged kérdeznek, van-e bármilyen kérdésed, amire szeretnéd tőlem hallani, választ, és mindig biztatlak, nincs hülye kérdés, csak hülye válasz, parancsol. Jó. Szervusz. Hallgattam a királyának előadásokat, és így annak a végén volt egy érdekes dolog, amit mondott. És hát valahogy eszembe jutott az, hogy tulajdonképpen akkor mégis valamilyen szinten igaz lenne az, amit ugye a Tió vagy akárki is volt, ő megjövendőlt a magyaroknak. Mert olyan ilyen párosban sejtett, hogy ugye... Mit jövendőltek Tió? Hát egy ilyen, amennyire emlékszem, hogy minden elindul valamilyen spirituális fejlődés. Nekem legalábbis ezért le abból a... Magyarországon nem tudom. Még egyszer? Mondjad? Hogy a magyarok fogják, Magyarország mentén meg a Európát. Értem. Hallgattátok a bolgár jósnőt, az is már meghalt, érdekes módon. Az is van hasonló, mondok, ugye? Én jövök egy sokkal közelebbi dolgot mondani nektek. Volt egy úgynevezett szocializmus, amit ugye hát letiltott a szolnoki tanítványok, hogy nem mondhatom, hogy ilyen volt. Hát mondtam, én úgy tudtam, hogy az volt, és úgy is amilyen. És a szocializmusban is azt látjuk, hogy legnagyobb lázadó a magyar volt, emlékszel? És most ha belenéztek a Európa történetébe, vagy Kelet-Európáig, ha kicsit mélyebben belenézünk, akkor azt mondom, hogy a legmélyebb államban talán a mi népünk alszik. Ha Hamvas Bélát nézzük, azért én elég nagynak tartom őt, és ő meg azt mondja, hogy ez a nép az úgy tudja megőrizni a nagyságát és a minőségét, hogy olyan korszakokat, amikor nem lehet semmi tevőlegesen nagyot alkotni, azokat átalusszuk. Érted? És akkor néha földugjuk a fejünket. Ugye érdekes, hogy ebben is lehet valami. Én azért engedjétek meg, hogy ezt a Pió atyához nem sok mindent tennék. Egy biztos, hogy az a Pió atya az ő stigmájával együtt nem a fény képviselte. Azok, akik stigmákat viselnek, senki nem képvisel a fényt, a világon senki. Az emlékeztet arra, hogy Jézus bármikor ugye megfeszítették, ugye? Ezek az ő jelei, és ugye mindig azt ordítja nekünk, hogy te is így fogsz járni, ha így viselkedsz, ha úgy viselkedsz, emlékszel? Egyet tudni kell, hogy az ember a Vatikánban létezik, ördögőzőként működik, felvállalja, nem vállalja, lemondja, visszamondja, mégis csinálja. Tehát nem volt az ember, aki felvállalta volna ezt a csodás minőséget, ugye, amit úgy remélünk tőle. Nézd a magyarokról, Magyarországról, hogy mit lehet tudni. A jövőt illetően, és ugye ezt is, hogy most itt vagyunk, és ugye mi történik, mi zajlik, és mi várható esetleg az elkövetkezendő pár héten és hónapban, a következőt tudom mondani. Az egész világunk forrong, ha valaki figyeli. Nincs olyan hely, ahol nem. De senki nem meri kiütni, hogy kiverne a biztosítékot, ha figyelitek. Mindenki elmegy egy valahogy a plafon alá egy centire, és ott mindenki megáll. Engedjétek meg, hogy van egy jeles vagy jártelen felismerésem, majd eldöntött. Az emberiség a szabadságát beáldozta a biztonsága érdekében. Tehát minden ember eljut valameddig, ameddig a biztonságos neki, utána visszafogja magát, szájzár, akármicsod, és akkor beáll a sorba, és ugye nyalja a segget ott, ahol kell. De nem tudom, hogy ez a magyar nép most mennyire lesz az, aki valamilyen falat áttör. A történetben benne van az, hogy mi törjük át a falat. De egyet szeretném nektek elmondani, hogy a népünk, akiket még itt tartunk most Magyarországon, itt vannak a kis ország határon belül, nem akarok senkit megbántani, és te is itt vagy, meg én is azért ezt tegyük hozzá, de nem tudom, hogy most a bátrabb ment el, vagy a bátortalanabb. Nem tudom, hogy a bátor maradt itt, vagy a bátortalanabb. Érted?
Mikor látok egy réteget, látok egy szintet, találkozok emberi minőségekkel, engedjétek meg, azt tudom mondani, hogy nem a bátor maradt itt. A bátort úgy látom, hogy az fogta a nyúlcipőt és lelétszett. Úgy látom, most itt maradt egy csapat, amik valamilyen szinten ugye megfelel a hatalomnak, aki most ugye osztja az eszetben több mint 8 éve Magyarországon, és úgy látom, hogy ez a hatalom azért nem az ős magyarság felé tolja el a toleranciát, hanem a zsidóság felé és a zsidó keresztény misztérium felé, akinek ugye hát tegyük a szent könyvű, hogy a zsidó erre tolja el, és minden egyes gyereket óvodától iskoláig ugye ezek ezt teveli. A Bencsi két van most ugye az iskolájában, a héten történik, hogy menjen ünneplőbb a gyerek. Én azt hittem, ezt a 6-át fogják ünnepelni, október 6-át, de korán volt nekem, 2-án vagy 3-án volt a történet, és felhívom a... És Bencsi az, hogy 3 pap volt, és imádkozni kellett volna a papokkal, ő meg a haverja, meg egy jó pár gyerek az ezt nem tette. És akkor felhívom az osztályfőnöket, hogy mondja már, hogy mi tört, mi volt az ünnepség. Hát valaki valami kis ilyen alapítvány, egy valami táblát, hogy kitettek az iskolát, nem tudták feltenni, mert nincs kész. Aztán ők úgy tittek, hogy egy pár gyerek majd ott lesz, aztán kiderült, hogy az egész iskola, kisvárosi minden iskolájában oda rendeltek egy csomó gyereket. Ők ezt csak reggel tudták meg, és az ünnepség előtt 20 percet tudták meg, hogy 3 pap fogja levezényelni az egészet, és fog. Érted? Ez egy egyházmentes iskola. Ugye Benzsik oda jár, és oda is betolatják a mocskos pofájukat, érted? És akkor ezt csinálják ezek a szoknyás buzik, ugye nem elég, hogy az egész világ ugye tőlük köpködi őket, ugye hogy mit csinálnak Németországtól, Írországon keresztül, Amerikán, Ausztrálián keresztül, ugye hát róluk zeng a sajtó, a magyar nem, ugye, mert itt ők a főnök. És ugye azt látom, hogy a gyerekeinket megitatják ezzel a mocsoklével, tudod, hogy hittanórájukon, meg az erkös, meg morál órájukon, mikor megitatják ezekkel a levekkel, akkor ki lesz majd, aki felemel a fejét és valamilyen szinten előre fog menni? Nézem a spiritualitást. Nézzünk azt, hogy a spirituális világban esetleg majd valaki. Hát kedves barátom, eleve olyan fajta spirituális csapat, amit magyarkodna, vagy egy kicsit ugye a magyarságot valamilyen szinten értékként ugye kezelné, és mögé áll mondjuk a rovásunk mögé, a múltunk mögé, ilyet se találunk, egyszerűen nincs, érted? Kovács András ugye leszerepelt, elment egy másik irányba, megkeresse a saját közét, és szarik mindenkire, így működik a rendszer. Jó barátom, ismerősöm, nincs, nem bántani szeretném, hogy megtette a dolgát, Mór megtette a kötelességét, távozott, mondjuk ezt így. De nincs olyan, aki most odaáll és azt mondja, hogy igen. Ha nézzétek, Magyarország, itt van Budapest, ugye a nagy ellenzék esetleg a mostani hatalomnak, ugye magának a zsidó keresztény misztikának, ugye nevezzük ezzel, nem Magyarországon most hatalma van. És képzeljétek el, hogy Budapest ugye most a választásokon is ugye óriási lesz, ugye, mert kétharmad azért nem a Fidesz támogatja, de azért tudni kell, hogy az a kétharmadik nem a Fidesz támogatja, inkább a liberális világnak a része. És nem tudod, hogy kik vannak mögötte, hogy így működik a rendszer. Akkor most emlékezz, még egyszer belenézek a magyarságba. Akkor haza fognak jönni a magyarok kintről, úgy, mint most Romániában hazajöttek ezelőtt egy hónappal, és óriási forradalmat csináltak, majdnem figyeltél, de Bukarestben. Hazajött pár 10-20 ezer román ember kintről nyugatról, és ugye egy óriási forradalmat csináltak. Az elnök, ez a német elnök, német származású Muki, még mögéjük is állt, elkezdte őket valamilyen szinten biztatni. Nézzük azt, hogy ki lesz az, aki föláll. Ki lesz az, aki kimer állni valamiért. Nézzetek úgy bele, hogy ha valaki kimerne állni, akkor van-e mögötte csapat, aki mögé tudna állni. Tudod, egy érdekes dolog ez, és engedd meg, hogy senkit nem biztatnék arra, hogy zászlókkal álljon, ha egyszer én felállnék, és azt mondom, gyertek utána, most kérem, hogy ne gyertek, de én biztos, hogy nem fogok felállni. Érthető? Egyet tudok, hogy az ébredés soha nem csoportos. Érthető? A megváltás soha nem csoportos. Itt mind egyedi. Egyet tudok, hogy mindenkinek ki van mérve az ideje a fölnevű bolygón. Ki van mérve a jelenlegi hatalomnak is. Én érdekes módon elfogadom őket, még néha tisztelem is, ugye hát azon én ezt nem biztos, hogy tudnám csinálni azt a mocskot, amit ők érthető, ezért tisztelem a jelenlegi hatalom. De mindenkinek ki van mérve. Valaki most ugye itt jöttem be és megállt, és azt mondtam, nincs a létezésben véletlen, nincsen. Azt mondja még az őbibliális, és azt mondja, hogy az nem lehet véletlen, hogy egy hajszál esik a fejedről. Akkor képzeljétek, ennyire nincs véletlen a létezésben megy. Akkor nagyobb a valószínűség annak, hogy tényleg valami misztikus dolog történik.
A múltunkból esetleg egy nagy, valamilyen szinten előjön, felvállalja magát, és csinál, mutat valami olyasmit, amit csak a nép fog érteni. Vagy csak először ennek adjon azt a kincset, azt a bölcsességet, azt a tudást, amit hordoz. Ugye van nekünk misztikánk Nimrodról, van nekünk, ugye ha megyek egy kicsit nyugatabbra, de keletebbre, ugye akkor Székelyföld felé tartunk, és ott van egy Csaba királyfénk, azért tudni kell, legalább akkor a misztikája, mint Nimrodnak, aki mindig eljön és megmente az ő népét, ha figyelitek. Ha mentek még tovább, akkor érdekes dolog, hogy Törökországból egészen India nyugati részeig, és ha mentek lefelé, ugye Afrika felé, akkor körülbelül egy olyan 80 helyen van Nimrod misztika, Nimrod, érted? Amit tudnak róla, amit valamit képvisel. És azért még egy érdekesség, ne csak Magyarországba gondolkozunk, a magyar népekről. A magyar népeket nézem, mi jöttünk talán a legnyugatabbra, de visszafelé megyünk, akkor egész Kánánig tudunk menni. Érted? És ha még nagyobb levegőt veszünk, akkor tudnánk menni esetleg Ekvádorig, túl az óceánon, az Óperencesztenkeren túlra. Érted? Csak hát ahhoz át kellene írnunk, át kellene látnunk ezt a hazug misztikát, ezt a hazug történelmet, amit leírtak számunkra. Senki nem foglalkozik azzal, hogy ez a Móricz János az elmegy Ekvádorba, találok magyarul beszélő indiánokat, ez a 60-as években történik, 1960-as években, hazajön Magyarország, Kádár-korszak valakot visszamenekülni, majdnem elteszik láb alól, nemhogy mellé állnak valamilyen formában. Ugye a világ mellé áll, majd utána elmegy neki is, és kiderül, hogy ezek, én is elmegy személyesen, elmegyünk a Tajosz barlangban, a Tátos barlangban, sok helyre elmegyünk, és ez valósak ezek a dolgok. Hogy kerültek oda? Van egy például a Bélák törzse, elolvassátok a történet róluk, akkor olyan bejáratokat őriznek a földbe, olyan óriás alagutakat, amik nem természetesen, hanem mesterségesek, kicsempészve, kikövezve, stb. És ezek az indiánok kiderül, hogy több mint 10 000 éve őrzik ezeket, és az egész fajuk erről szól, ugye, hogy ők ezt precízen tudják, hogy hosszú életűek, hosszabb életek, mint az átlagember, és az egész életük arról szól, hogy ezt őrizzék ezt. A több indián meg azért, hogy őket elássa. Élelmiszerre mennek, igaz a dolgok, hogy szent alkot. Hol lesz az, mikor, és nem Magyarországról gondolkodunk, a magyar népekről. Ha elmentek Türkmenisztánba, volt türkmén tanítványunk itt egy hölgy, ő Türkmenisztánba kértek, eljött a papi képzésünket, végigjárta. Ez a hölgy itt ült, ugye fordítottunk neki angolul, azt hiszem, a németül. Eljött és azt mondta, hogy a türkmen mindenki tudja, hogy mi testvérnépek vagyunk. Kétségen én senkinek elfelelő. Érthető? Hogy mi hülyék vagyunk ehhez, hogy el vagyunk butítva, mert mi, ami szentünk az Mózes, meg Dávid, meg nem tudom kicsoda, tudod? A volt zsidó nem tudom kicsoda, semmit nem tudunk a múltunkról. Ki az Úristen tud, hogy mire felébredni? Senki, semmire. Mikor azt mondom, hogy a fajtánk, a népünk, akkor elsősorban ne Budapesten meg Székesfehérre központú valakikre gondoljatok. Bár megdöbbentő módon, hagyd mondjak nektek valamit, elmentem Székesfehérvárra, hiszen 2 hete voltunk, ott előadást tartani Csabika, ugye körülbelül. És egy nagyon tiszta szívű testvérem, aki nem nyomatja magát, nem megy előre. Az kedves barátom, ránéztem, és azt mondtam, hogy ilyen tiszta szívű magyar embernek óriási bölcsesség van benne, hatalmas tudása van. Én azt hiszem, hogy a földemből nem sok van. Aztán érdekes módon tudok velük találkozni, ki Amerikában is találtam ilyet, Székelyföldön nagyon sokat találtam, hogy csendbe teszi az ő dolgát. Hogy mikor, kiben mi aktiválódik egy állam hatására, egy látomás hatására, bárminek a hatására. Engedjétek meg, hogy én erre nem fogok válaszolni nektek, bár meg fog történni fölül, biztosan vagyok, és abban is biztos vagyok, hogy nem egy emberben fog előtt megtörténni, hanem akár több százba egyszerre. És nem lehet ezt eldobni, ezt az igazságot. Azt mondja, Jézus is beszél erről érdekes módon, egy olyan Jézus, azért tegyük hozzá, hogy Galileában nő fel ez a Jézus, és tudjuk, hogy a zsidóságnak például ő profi ellen fele, ugye? Azt mondják, hogy tudok, hogy mi jó jöhet vajon Galileából, emlékszel rá, 30 évesen tud fellépni arra a színpadra, amire jött, és hol volt 30 évig, ugye Lukács beszélt egy 12 éves kori megjelenésről, de senki egyik profi semmiről. Tehát valahol ő valahol volt, és képzeld, egy Jézus minőség is valahol nem tudjuk, hogy hol volt, senki nem írja le, 30 évesen a létezésben megjelenik, kirúgja a fejét és tesz a dolgát, érthető? Lehetséges ez most a 21. században, ebben a korban. Nézd,
körbejárom a világot, az emberek el vannak fáradva a hülyeségtől, a butaságtól, ettől az eszméletlen buta szórakoztatástól, érted, amit a világ úgy rájukönt az emberekre, de eszméletlen sötét szórakoztatás. A sport, a nem tudom, mit ez a, ezek a tömeg programok, amit adnak az embereknek, úgy mindenki ki van már tőle tekeredve. Ki van tekeredve a filmektől, a tévészaroktól, mindentől ki vannak tekeredve. Hogy mikor lesz így egyszer így hányingere, érted, a fajtának, vagy már most hányingere van, és várnak arra, hogy valaki egyszer azt mondja, hogy igen, és menjünk és csináljuk. És ha egy ember fogja kitalálni, hogy mit csinálunk, ha egy ember fogja megmondani, és megint jön az ügyagyába, hogy ez meg nem, egy magasztosabb, egy fenköltebb, egy Jézus kaliberű minőségeknek kell megjelenni. És egy olyan programnak. Nézzétek meg a Jézus programját. Eltörlök minden törvényt, szeressétek egymást. A szeretet programja. És a világ akkor a szeretet programjára nem volt velő. Érthető? Lehet esetleg még ez a program, ami hasonló természetesen? Igen. Lehet. Lehet egy olyan mögötte, hogy megjelenik a létezésben valahonnan egy olyan igazság, amit nem lehet felülírni? Amit nem lehet megkérdőjelezni? És eddig esetleg nem vettük ezt észre, erről nem is tudtunk, természetesen, hogy igen. Nem tudom, hogy mi lesz, nem tudom, ki fogja megjeleníteni, és kik fogják ugye ezt valamilyen szinten átütni ezt a plafont, ugye, amit létrehozott az emberiség a saját hülyeségével, meg a háttérhatalom, meg a valós hatalom, a tényleges vehemenciájával ugye megteremtette ezt a koporsót, ha lehet, hogy ki fogja ezt először áttörni, de egyet tudunk, hogy nincs messze. Túl közel van. Tehát annyira közel van, hogy az ember nem... Most megint az, hogy mi a közel, tudod, megint az, hogy honnan nézed. Most nézed innen a földnevi bolygóról, nézed egy szinten magasabbról, egy szinten magasabbról, három szinten magasabbról, érthető. De emberekkel találkozom, oda jönnek hozzám, hogy Béla, érzem, itt van bennem, majd szétrobban, mikor? Mindenki a várakozás állapotában, nézzétek meg. Nem tudjuk, hogy mikor, de a várakozás állapotában kerültek az emberek. A keresők még inkább. Aki nem keres, aki csak úgy él, az is látja, hogy ennek nincs így értelme, hogy most csináljuk. Figyelj, mi az Úristen értelme, mondjátok. Elmész, dolgozol, megkapod a fizetést, elcsöszted, várd a következő fizetést. Érted? És ennyi az egész életed, nem szól másról. Nincs benne értelem, logika, előrelépés nincs. Egyszerűen nincs. Ha előrelépés van, hogy valahonnan majd az ördög megjelenik, és adnak egy plusz 100 milliót, érted, vagy losz 2 milliárdot felét visszaadott, már egy ilyen, érted, a többi. De előrelépés nincs. Ez nem megoldás, barátom, hogy megfogod, dolgoztál, fizetés, de soha nem elég. Mindenre nem. Hát hol van előrelépés? Kaptam hitelt. Az veszik az előrelépés, tudod? Tudod azt, hogy jósolgatni. Hivatkozom mondjuk Pia atyára, amit mondod, ugye mondott valamit a világunkról. Engedjétek meg, nem tudunk semmit, amit magyar ember mondott. Nem tudunk semmit, amit a sámányaink mondtak. Nem tudunk semmit, amit a tátosaink mondtak. Nem tudjuk semmit, amit Könyves Kálmán mondott, érted? Nem tudjuk semmit, amit Vatta mondott, érted? 700 éve volt, de azért ott volt egy Lázárás 1300 években. Érted? Nem tudunk semmit a mostani székely öreg bölcsemberekről, akik még mindig van nyoma. Érted? Tudunk velük találkozni, úton, útszélen, eltaláljuk egymást. Elmentem Rába köz, ugye, milyen megyerben van az előadásom? Nagymegyer. És eljön hozzám egy öreg ember, egy 80 éves ember. Egy harisnyanadrágban van, csomagolva neki egy bot. Egy harisnyanadrágban, egy szakadban. Egy használtban, ha lehet úgy mondani. És azt mondta nekem, hogy ő az utolsó Rába közi sámánok egyike. Hozott nekem egy botot, egy sámánbotot, somfából. Azt mondta, hogy ilyen nincs több a világon, ezáltal vedd úgy, hogy mi magunk közel mártunk téged. És kaptam tőle egy ilyen botot. És azt hittem, többet nem fogunk látni, és láttam még 3-4 évet. Most kíváncsi vagyok, ha ki fogunk menni, ugye ott lesz, hogy találkozunk vele. Eljön, azt mondja, soha nem szólalt meg, mosolyogva, kérdez tőlem hangosan az előadásokon, lenyűgöző ez az emberke, és mi nem tudunk róluk semmit. Oda jön hozzám, és négy szem közt mond nagyon sok információt. Miért nem tudhatjuk ezt? Ha nézzétek meg egy görög katolikus, egy római pap, aki ki tudja hány gyereket pedofilkodott már meg, az odáll is annak a szava szent. Érthető? Itt van a magyarországi katolikusok vezetője, Bihan Péter, Erdős Péter. Kolozsvári rabbinak a fia először Bicskával megkeresztel, utána Szentelt Vízzel. Érthető? Ő tudja a frankót. Azért rakjuk ezt össze, fel kell állam.
Ő fogja nekünk megmondani, ő akarja a magyarokat kiemelni. Hát ha lehet elhűíteni és elhűtítani akarnak minket. A várakozás. Minden embernek ezt javaslom. És nem a terméketlen várakozásról beszélek, hanem a termékeny várakozásról. A termékeny várakozás arról szól, hogy tudom. Nem hiszem, nem remélem, nem akarom, nem jó lenne, hanem tudom, hogy megtörténik, és az én földjeltem régen. És tudom, hogy ez a program győzni fog. Ez a program nem csak magyarokat emel minket a egy magasabb szintre, hanem a földnevű bolygó minden emberét. Egyet azért ne feledd el, hogy valamikor ez egy volt. Le van írva a történetben, egy Bábelnál tört el valami, emlékszel? Széttört valami. A forma és az értelem eltört egymástól, érthető? A forma és az értelem ketté tört. És azóta csak a formák világa létezik, az értelem meg valahol máshol maradt, érthető? Ami egyszer egy volt, miért lehetne újra egy? Nézd meg, hogy van egy, a rómaiak találják ezt a programot, de oszd meg és uralkodj. Emlékeztek rá? Miért lehet ezt visszacsinálni egyszer? Hogy inkább ugye az, ami összeköt minket azt erősíteni, és soha nem azt erősíteni, ami széttörik, széthúz. Hát az összes háborúkat ennek köszönhetjük, és mind mögött a kereszténység van, azért tudni kell, a modernkori háborúk mögött mindent ők rendezték, keresztény emberek rendezték, indították el, és ők vívták meg egymás ellen. Érted? Miért ne azt lehet erősíteni, ami összeköt? Miért azt kell erősíteni, ami széthúz és pusztít? Megfordíthatja ezt valami? Természetesen igen. Egy magasabb látásmód, egy érzékelés, és ez esetleg egy külső, egy magasabb szintű tudat beavatkozásának köszönhető. És lesznek emberek, akik erre előbb lesznek érzékenyek, mint a többiek, és ők lehetnek majd ebben szószólók és vezetők. Biztos vagyok benne, hogy így lesz. Köszönöm. Van-e még kérdésed? Hogy lehet védekezni a vudu dolgok ellen? Hát hegyeset tűnt csinált, azt mindenképpen. Ismerősnek a lánya már az őrület határán van. Hogy lehet védekezni a vudu ellen? Tudod, érdekes ez, hogy Közép-Európában egy országban kérdezed ezt, ahol most a kereszténység a legerősebb. Kevesen tudják azt, hogy Magyarországon ma több pénzt költenek a kereszténységre, többet adnak a hatalom, mint egész Európában, képzeljétek el. Európa összes hatalma nem ad annyi pénzt a keresztényeknek, mint Magyarország. Na és egy ilyen országban kérdezette, hogy hogyan lehet védekezni a vudu ellen. Mit keres itt a vudu? Ezt kérdezném, ugye? Az az ember, aki ezt fogja alkalmazni, mert sajnos működik ez a rendszer. Az az ember, amik ezt fogja alkalmazni a másik ellen, hol van a tudat szintje? Hol van az, ami összeköt, amiről az előbb beszéltem? Hol van az ő szeretet, az ő toleranciája, hol van a küszöbje, amelyik ezt képes megcsinálni a másikkal szemben? Tudod, mi az érdekes? A vudu nem hit kérdése. A vudu tény, az működik. De precíznek kell annak, aki csinálja. De azért egyet hagyd mondjak nektek, hogy annak is precíznek kell lenni félelemből, akivel ezt csinálja. Mert ugye én nem is például segít, hogy engem vuduz meg, ugye, mert megviseli az embert. Nem azt mondom, hogy lehetetlen levélekez, de megviseli az embert. De érdekes módon, ha nem félsz tőle, ha nincs benne egy félelem, ha tiszta a lelked, nincs tiszta lelkű ember, én sem vagyok az elmehét, de ugye teljesen tiszta lelkű, de az egyik tisztább, mint a másik. Ha nincs benned úgy félelem, akkor el van élet tisztaság 50%-ig biztosított. És még lehet pusztulni a dolgokkal, az embernek nem rossz a szándék, igyekszik a rend felé menni, stb. Ezzel lehet javítani ezt. Aki ezen tud javítani, az eleve nincs olyan hatására ez az úgynevezett történet a vudu. Vannak emberek, akikkel soha semmit nem csináltak, nagyon sokkal találkoztunk, megfenyegették ezzel, és már biztos volt, hogy a bal válla azért szar, meg a jobb füle megsüketült, hogy azt vudozták. Senki, aki fenyegette, fogalma sincs az egész, hogy csont hülye hozzá, csak tudta, hogy ennek félelmei vannak, és ez megteremti magának. Nagyon sok ember ugye annak idején, engedjétek meg egy érdekes dolgot, hogy mondjak, hogy hát nem szívlel engem vagy bennünket, és akkor majd ő ezt meg azt fogja csinálni. Én csak annyit mondtam ezeknek az embereknek, és lehet, hogy most egy titkot fogok ezzel kilőni. Azt mondtam, hogy figyelj, ezt a napot, mikor nekem ezt a fenyegetést megcsináltad, menj az és x-edbe pirosan a naptáradba. Örökre fogsz emlékezni. Én a világon soha nem csinálok senkivel semmit, tudom, nem ártok benne, ez nem az én misztikám. Ennyi mondtam neki, hogy x-edbe pirosan. Az összes többit ő megoldotta. Érted? Ilyen rohadt egy kérdés. És soha senkihez egy hajszállal nem ül, és nem is fogok még létezni. Nem az én reszortom, nem az ártás értem erre a földre.
És egy érdekes dolog, csak ezt mondtam, hogy X-elbe, hát most miért ne X-elnébe, nem? Ne X-eltem a rózsaszínnél, és azt mondtam, hogy pirossal X-elbe, tönkretette a saját életét, érted? Be volt szarva, azért hiába bántott, tudta, hogy valamivel rendelkezik az ember, és ugye saját magának ugye megoldotta a lépést. Visszatérve a vudushoz, aki ilyet csinál, Magyarországon ismerek 4-5 ember, aki ebben profi, és ezt jól tudja csinálni. Ehhez kell egy szellemvilág is, azért tudni kell. A szellemvilágnak az a minősége nem létezik ebben a világunkban, nincsen. Ha nincs a szellemvilágnak itt az a minőség, akkor a bukinak kell nagyon profinak lenni, érthető, aki szellemi szinten képes ugye ez nem csak fizikai szinten szurkálja a tüket egy babába, hanem szellemi szinten is az a minőség, hogy el tud adni és tud ártani annak a másik embernek. Ha van rá indoka, és az a, engedd meg az én hozzáállásom ehhez, hogy aki ezt precízen tudja csinálni, és mondtam, nem sok van ebben az országban, azok nem kis tívűek. Azok nagy pénzért csinálnak valamit, érted? Olyan kis valami hülyeség, ez nem így működik. A cigány mágia része, azt ők is tudják, ez ugye Magyarországon ez van, de Erdélyből számít az valamikor. Még nem is tudtuk azt, hogy vudu, ugye ez 150 évvel, de mi is szurkáltuk a tüket 500 évvel ezelőtt is, érted? Mikor a vuduról meg halványlag őzünk sincs. Ez egy kozmikus tudás. Ugye, amikor a szellemgyógyászatot tanítjuk, akkor mi is tudunk ugye formán, bábos fényképek először segíteni egy embernek. Tehát ugyanígy, ha működik pro, akkor működik kontra is, ugye ezt azért tudomásul kell venni. Mit lehet ilyenkor csinálni? Magát az egyént, akivel bántás van, azzal kell elmenni beszélgetni és elmondani, hogy ha megerősített magad a szeretettel, a mosollyal, az uhanyzással, a békével, stb. Akkor nem tud téged elérni, egyet fog fel, nem tud hozzád nyúlni. Tehát őt kell megerősíteni és elmondani, hogy nincs ellenfeled. Tehát a szeretetben nincs ellenfeled. Az ártás az mindig sötétség, az mindig árnyék, és azért tudni kell, hogy a fény és az árnyék arcában még mindig az árnyék vesztett, és mondd ennek, hogy fel tudja magát hozni, akkor most is az árnyék fog vesztett. Oké. Okay. Na, de melyik kérdésed? Hadd kérdezem hozzá, erről arról nem beszéltem. Ez egy házasságon belül történt elvált férfi, onnét Afrikából jött, itt megházasodott, és a volt feleség megőríti ezt a nőt, ha már ők már szét is mentek. Hát ez egy ilyen szerelem. Értem. Ez egy afrikai ember, annak a igen. Volt feleség a mostani buzerája. Igen. Hát, de szét. Már szét mentek. Már szét mentek, igen. Akkor is ugyanaz a válasz, a szeretet, az a szeretet, amelyik ezt tud csinálni. Egyet tudok neked mondani, hogy Csabához elmész, hogy megszentelnek egy zsinort, Csabika megszentelsz egy zsinort, és azt kössétek a hölgynek a bal kezére, a csuklójára. Uh-huh. És akkor védve lesz. Köszönöm. Végül szeretnék az első kérdéshez hozzátérni, de onnantól kezdve, hogy a négy különböző emberre találkozta, és itt az idő, utáni nem értettem tisztán, mert sokan nem hallgatták biztosan, hogy ez a szellemcsalád, az a bizonyos 4% tisztasága nem volt meg, hogy itt jött kiavítani. Ezzel kapcsolatosan, hogy megismételnél, vagy szólnál erről, hogy hogy nézti meg. Fel van az internetem. Meg kell hallgatni. Köszönöm. Nem ismétlünk soha semmit. Akinek szól, az megérti, akinek nem szól, nem érti. Köszönöm, hogy konkrétan kérdezz, arra válaszolok, de hogy ismételjem, ugyanazt nem fogom. Akkor nem. Képzeld, hogy az összes előadásom a király elmesz ismétléssel. Okay. Ha konkrétan szeretnének tudni, hogy mikor és hogyan azt mondtam, ezt csak az Atya, még Jézus is ezt válaszolta, és én sem fogok más mondani nektek semmilyen szinten. Azt mondtam, hogy jelek mindig vannak, idő az nincs, ott is elmondtam király elmet, szentelt az időre. Kérdezel rá, akkor tévútom, hogy akkor nem jót ismersz bennem, és engem nem ismertél. Azt mondtam, hogy jelekre figyeljetek. És a jelek is azt mondja az átlag elme, hogy jelek mindig voltak, de nézd meg a mennyiségét, ami most tudok benne. Ha csak nézitek, és mindig azt mondom, hogy egy okos telefon kell hozzá, és meglátjátok azt, hogy az elmúlt két évben körülbelül 75-ös erősségen felül földrengés, hogy 75-ös erősségen. Ugyanis nem mondják a híradókban, most már van neked egy ilyen okos telefon, és meg tudod nézni. Természetesen. Óriási voltak, ha figyeltétek, most egy szökőár, megint Indonézia, figyelitek meg, stb. És az elég sok minden.
És akkor jön az 800 ember, egy városon nem is tudnak, amiben 300 ember lakott. Tehát semmit nem tudni valami, még mai napig se. Tehát érdekes te a bizonyos történet. Az, hogy a média mit fog neked odaadni, és mennyire próbál takarni ezeket a szituációkat, inkább el fogják mondani, hogy Ronaldo Hancsak mit csinált meg, ugye most nem tudom, valami ilyesmi hírt hallottam valahonnan, hogy meg azt is befogták valami, hogy miben van erőszakosságban. És ugye hát most erről több hírt hallasz, az, hogy meghalt esetleg 100 000, vagy 10 000, vagy 5 000, vagy 500 ember valahol a világon. És hogy mi történik, és nem is az, hogy meghal, úgyis meg fog egyszer mindenki halni, hanem az, hogy mi módon és hogyan és milyen rendszeressége jelenik meg az úgynevezett élethelyzetek, amire nem vagyunk hozzászokva. Európában biztonságban, úgy tűnik Amerikában biztonságban, több meg le van szarva. Tehát körülbelül így áll hozzá az átlag emberi minőség. Sajnos nem így állnak hozzá Maláziában, nem így állnak hozzá a Fülöp-szigeteken, nem így állnak hozzá Indonéziában. Ott a leszületlen mennyiség ember van, és minden egyes az a harapás kenyér tincs. Érthető? Ott az emberi érték, élet és maga az a minőség, ami nálunk ilyen kidobáljuk a kukába, ott egészen más jelent, érthető más jelent. Igyekszik a mostani hatalom is, ugye a média mindent megtenni azért, hogy te ne tudjál. Ha valamiről nem tudunk, az nem létezik, az valahogy így működik ez a rendszer. Engedjétek meg, hogy sokszor elmondtam már ezt, de volt most Franciaországban megemlékezés, mert nem 2 vagy 3 évet tudom, ami gyilkosságot bementek ezek a terrorpisták, aztán az valakit lelőttek, és meghalt, hogy 10-11 ember. De senki nem beszél arról, hogy kb. 30 ezer gyerek halt meg egy év alatt Szíriában, 10 év alatti gyerek. Erről senki nem beszél. Az a szír gyerek, az nem ér annyit, mint egy francia gyerek? Kérdezlek. És ráadásul mi, európaiak, keresztény emberek, akik jelenleg a szeretetet hordozunk, mi menjünk oda gyilkolni és olyan. Érthető? Mikor a világ híreit halljátok, akkor eszméletlen módon célszerű mögé nézni, hogy hogyan működik ez a rendszer. Az a gond, hogy én már miért nem szeretek mögé nézni, én olyan feszült tudok lenni tőle, hogy elsészitek. Tehát mikor látod azt, hogy ez az ember nem annyit ér, ez az ember más, érted? Ez, ha itt történik, akkor ez semmi baj, az tök természetes, ha itt történik, akkor mindenki eldobja az agyát. Nézd meg a Király János előadást. Van-e kérdésed? Parancsolja. Én a bizonyárással kapcsolatosan szeretném kérdezni, hogy ha nyomok maradnak a talpon, igen? És húzamosabb ideig és fáj is, mihez kötni ezt? Hát nézd, miért nem kérdezted meg, aki nem volt átúzonjárás, mert ez egy első kérdésem, miért tőlem kérdezed? Azért tőled kérdezem, mert onnan elvettünk, és ez 2 héttel ezelőtt volt, és még a nyomok még mindig a talpon vannak, és fáj. Jó, hát akkor is van telefon hozzá, nem? Roppant egyszerű. De válaszolom neked természetesen, miért ne tennem? De egyetértsetek meg, valahol, ez megint egy ilyen hülye emberi probléma. Valahol jártam valahogy, és akkor nem ott keresem a választ, hanem máshol. Én szívesen válaszolok rá nektek. A tüzeljárásnál, amikor a talpon megjelennek égési pontok, általában egy tyúfafej nagyságútól egészen mehet egy olyan 1 centisig ez. A talpunkon nagyon sok reflexzóna van, ugye hallottatok erről. 6 meridiánnak van ott kimenetele. Érted? Az embernek 14 meridiánja van, ugye 6 keresztül fut a lába, 6 a kézen, és van egy befogadó, meg egy kormányzó meridián. Ugyanakkor a test minden szervének, kivételnek minden szervének, és minden testrészünknek van egy reflexzónál, ami kimegy a talpon, az idegrendszerünknek fut be, és stb. Amikor valami kiég, amikor egy szentelt tüzön keresztül fogsz menni, akkor tudnék, hogy ugyanaz a helyzet, mint amikor a fény meg az árnyék találkozik. A fény egyszerűen az árnyékot ki fogja égetni, érted? Annak fizikai nyoma kell, hogy történjen és legyen. Igen? Egy a lényeg, nem szabad vizet érjen pár óra hosszát ugye a talpot, akkor én azt szoktam, amikor én csináltam tüzeljárás, reggel itt nincs. Kormos, kész, annyi. Úgy fekszel le, majd kimosod vesz a másik lepedőt. És reggelig nincs ennek megmosása. Az a lényege, hogy ha nem fogod ezt meg, te nem éri vizet, akkor az kiéget, ott leragad és ott elmegy. Tehát magából lélekből is felszabadul ez a teher. A fizikai testből is el fog tűnni az a fájdalom, érthető? Tehát mindig így kell hozzáállni. Ha ezt megcsináltad, reggelig nem ér vizet a talpad, felhúztad a cipődet, szoktad, elindultál, nem kell tőle megijedni. Engedjétek meg, hogy én tavaly tanítottam
tüzön járás levezetését ugye tanítványainknak, és én megyek át mindig először a tüzön, és azért ez nem olyan tűz, amint ti mentetek át, hanem mondhatnám azt, hogy háromszor akkor legalább volt vastagságban, szélességben, hosszúságban. És keresztül mentem, és az én talpom, és mikor vettük ki belőle, rá két hónapra ugye volt az, amikor az, ami kiégett onnan középről, azt ki tudtam venni. Egyszerűen tudomásul vettem, az ott valami ott volt, megsemmisült, jól éreztem magam után, és az rendőr. Nem mehet sehova, hanem annak kellett annyi idő, hogy ezt kidolgozza magát. Érthető, valamilyen formában így van. A tüzönjárás egy szent dolognak tartom, soha nem a tanítványomat, akit én képeztem ki, mindenkinek elmondom, hogy ne produkciókat csináljátok. Az valamilyen szinten képzétek le, az a parász, az gezerfakos történet, a vas megég, főleg halkázból csinálok. Érted? Azon átmenni mezitláb talppal lehetetlenség normál állapotban, mikor te mégis át tudsz menni, azért azt tudni kell azt, hogy a bravúrból csináld, akkor is szokott sajnos ilyen lenni, ugye? De az ember azt mondja, hogy igen, keresztülnek egy szent tüzön, és a célom az, hogy ettől megszabadul őket, bemozzam, és ennek lesz fizikális nyoma, és nem úgy, hogy az egész talpadat le kell húznom, akkor a tüzönjárás vezetőnek a gondja, meg a szellemvilág nem lett rendesen megidézve, meg stb. Meg ő sem tiszta, aki csinálta. De ezek a bizonyos pörsenések, tehát én nem megyek át úgy tüzön, pedig képzeld el, hogy embereket képzek ki. Erre mondjuk legutóbb elégettünk, hogy 20 mázsafát, abból volt egy tűz, tehát ez nem volt kismiska. Így van. De mindig előfordul, és mindig tudom, és a talponak ismerő reflexzónakat látja, hogy mi volt ott, tehát minek a hibája éget ki. Oké. Parancsolják, kérdezzél, tessék. Nekem az lenne a kérdésem, hogy ugye homeopátia is úgy működik, hogy a programnak egy töredéke kerül magába a szerbe, amit utána viszel a kristályterápiába, és a kristályba programozod a dolgokat, és az imént is azzal fejeztem be az előző gondolatmenetet, hogy újra egy lehet, ami darabokra hullott. Ilyen alapon egy marék homó az épp olyan jó, mint egy hegyi kristály, vagy ezért ennyire nem lehet leegyszerűsíteni a dolgokat. Engedd meg, tanulja voltam egyszer annak, hogy egy férfi ember egy marék homokból csinált egy kristályt, majd a kristályt újra egy marék homokká változtatta. Én személyesen láttam a saját szememben. Visszatérve, tehát amit most te mondtál, ezt láttam megteremtődés megvalósulva. Engedjétek meg, hogy valami nagyon érdekeset mondjak nektek. A szilícium völgyben ezelőtt kb. 12 évvel történt ez az eset. Egy magyar ember dolgozik. Hallottál a Szilícium völgyről Amerika, tehát ott van az emberiségnek a krémje, a number one-ja, ugye ott van. És ő valahogy haza tudott jönni, azt mondja, aki egyszer oda bemegy, az nem jön ki, vagy kitették, nem tudom, valahogy most ezt nem tudom, hogy találkoztam vele személyesen ezzel az emberkével. És ő azt mondta nekem, hogy figyelj, egy ilyen únyi kristályban, mostanában a Földön van tudás, meg program, meg akármicsoda bele lehet tenni, mindent képes rögzíteni. Ő mondta, egy únyi. Az egyik tanítványom eljön hozzánk, azt mondja, hogy Béla, ha volt egy mobiltelefonod, abban mindent kitöröltél, odaadtad valakinek, az is volt valameddig, az is kitörölte belőle, most újra visszahozták neked. Én visszatudom neked hozni a háromszor ezelőttit is belőle. Egy törölve volt. Képzeljétek el, hogy és ugye volt esetleg 16 gigabájt, és ezt megtöltötted, a következő ember is megtöltötted, ennyit kitöröltük, és most visszahozni, és most mindent vissza tudod belőle hozni, és visszahozta. Hogy? Akkor nem igaz ez se, hogy ennyi gigabájt, annyi gigabájtnak hogy működik ez a kristály, pedig azokban mesterséges kristályok vannak, nem is eredetiek. Ugye így működik az egész rendszerünk. Tehát visszatérve, érdekes az, hogy egy ekkora kristály, vagy egy homokszem. Ki mit tud? Engedjétek meg, hogy mikor azt mondja, hogy ami egy cseppben benne van, beszélünk az emberről. Az emberről beszélünk, mint isteni minőségről, és azt mondjuk, hogy egy óriási fényóceánból egy csepp. Azt mondja a Bibliában, hogy Isten gyermeke, emlékszem maga az ember. Tehát maga az Istenből egy mikromnyi, egy valami kis picike. És azt mondja Jézus, hogy nem lakozik Isten kézzel csinált templomban, bennetek van, emlékszel? Pont ebben a cseppben, és komplett benne van, és aztán képes lenne ide vissza. Tehát engedd meg a kérdésed, hogy mondjam azt, hogy igenis, ami benne van abban a hatalmas kristályban, elvileg a homokszembe, és tökéletesen fura minden benne van. És ez most lehet csak a homokszemre, vagy az Isten és az ember viszonyára, és sok minden más viszonyára, és valahogy ugye kivetíted.
kedves testvérem, az, amikor mi emberek így az arányokról minden valami bigebb, meg básolyabb, ugye az oroszok szerint, minél nagyobb valami, ugye annál az értékesebb, nem, ez maga az emberi pihent elmének a hozadék, hogy ami nagyobb, meg óriásabb, attól a többet tud, meg attól jobban kell felni, nem. Tudod, egy egyszerű dolgot tudok erre mondani. Egészséges vagy, itt ülsz velem szembe, kimész holnap reggel, és akkor egyetlen egy baktérium, egy influenza vírus bemegy a nyálkahártyádba, tudod milyen pici, azt gondolom, felfoghatatlan kicsiségű, és kedvesetlen két nap volt fetrenc, nem viszállna a lábadon érthető, az a pici erősebb, mint bármelyik más. Jön a nagy kajakértel, aki fel van fújva, mit tudom én, Michelin-bábon, akkor ez az új szerekkel, álomvág, tudod, és akkor hát egy kicsit fáj, két nap, az a picikek és baktérium, az a vírus mire volt képes, fog fel. Azt a 70-80-90 kilós embert a földet tudja egyenlővé tenni, nem tudsz megmozdulni, fáj minden, az alkalmatlan vagy magára félig az életre érhető. Tehát nem a nagyságtól függ. És azt mondom, hogy össze lehet-e rakni, hogy igen. A hírek szerint mondok egy érdekességet még inkább, ami talán jobban magyarázza ezt. A tudós, az időfizikus szerint, ami most a világegyetemben látható, nem csak a Földön, hanem ami látható, ez a 13,7 milliárd fényével kezdődött az ősrobbanás, ők azt mondják, minden egy nagyon picike kis valamiből lett. Hallottál, ez robbant föl. Minden egyből van. A teremtés történet szerint, ami a Bibliának is az elején mond, egy sumér teremtés történet, azt mondja, hogy a kezdetekkor nem volt semmi, csak Isten. Emlékszel? Ő a semmiben lebegett, rajta kívül nem volt semmi. És érdekes módon a semmiből ezt az óriási dolgot tudta csinálni, mert most a tudós bácsi állítja, hogy a 80-as években valami eszmetlen gyorsággal elkezdett tágulni ez a világ értelemben létező. Az a semmiből van. És hogy akkor a semmi az tényleg üresség, vagy csak mikor úgy van, tudod, mikor elindul a fér vagy a feleség, nem jön haza csak este 11-kor, és otthon várja a párja, tudod, az üvegsör, mert na, mi történt? Aha, semmi. És akkor az tényleg semmi nem történt abban a 4-5 óról száma? Ugye hányszor mondjuk arra, hogy semmi? A semmi talán sokkal többet tartalmaz, mint amit mi a látható világunkban benne van. És az Isten valójában, ugye a Király János előadásomat nézted, akkor az Isten valójában, ha lehet úgy mondani, egy esemény horizonthoz kötött minőség, és ő abból a semmiből csinált mindent. A semmibe sokkal több van, mint esetleg a láthatóban. Tehát mindenből lehet mindent csinálni. Egy óriási dolgot mondanék neked. Internetetek van, ezelőtt két évvel orosz és svájci tudósok meg tudták oldani, most képesek rá, meg tudják csinálni, hogy bármiből tudnak bármit csinálni. Még egyszer bármiből bármit, a földből aranyat, a vasból homokot, a homokból gyémát, mindenből tudnak mindent csinálni. Ennyit, érted? Tehát mindenből igen, minden passzol mindenhez. És nem a mennyiség számít. Van-e még kérdés? Szeretném megkérdezni, hogy a túlzúgásnak mi lehet oka, és az epekő kialakulásának mi lehet az oka? Hát nézd, az epekő az eleve, hogy a keserűség, a szomorúság, egyet tudni kell. Az ember, mikor szomorú lesz, akkor elkezd vagy zabálni, vagy inni, ugye? Vagy ne, érted, mindig ez történik. És általában ugye a normál mennyiségtől, amit kellene, ugye egyre többet. És ugye valamilyen formában engedd meg, hogy én beszéltem egy nagyon precíz orvossal, Szabó doktornak hívják, és beszéltem el, azt mondta, az emberi testben egyetlen felesleges dolog van az epehója. Ha az epe váladék a májból eleve befolyna a gyomorba, akkor sose lenne epekövet. Érthető? Mert tudod, mi az érdekes, ugye, akinek ez bán volt, az tudja, amikor ugye az epehólyagon megjelenik az epekő, egyre nagyobb lesz, és utána beékelődik, képzeld el, hogy általában ugye elpukkod az epehólyag, ráfolyik a hasemlődés, a hasemlődés gyulladás, és nem sok világvasárnak tudom elsőzni. Tehát még egyszer, a szomorúság, igen, a szomorúság az, amelyik ezt előhozza, és a szomorúság miből lesz? Hát a szomorúság az, hogy a világ nem úgy táncol, hogy én fütyülök. Na, szeretném minden epekövetnek elmondani, soha nem is fog úgy táncolni a világ, úgyhogy vagy megtanulsz elfogadni, vagy pedig azért hozzászoksz, hogy az orvosok azért ki fogják ezt neked valamilyen formában venni. A fülzúgásra, a következő tudom mondani, a fülzúgásnak az esetek 70%-a az oka az, hogy nem tudunk meg normálisan kifújni az orrunkat. Legdöbbentő, a fülünk mögött van egy tartály, egy üres, ugye, egy üreg. És mikor nem fogod kifújni az orrodat, ugye, mert figyelnek, hogy fújjuk korra, tudod, mert nem illik, tudod? Meghallgatnád Benzsike fiamat, hogy fújja az orrát, tehát szerintem a másik irányba menekülni. Érted, a harmadik szomszéd is, amikor ő orrot fújt, de megtanultam neki, hogy kell, elmagyaráztam.
ez az üreg ugye az egyensúlyi szervünk is, mert minden fül, az zúgás, csörgés, hallás, minden. Na most, ha nem fújott ki rendesen, amikor elkezdett fújni az orrodat, akkor mindent egy vákon keletkezik, és lehet, hogy fújott, csak megint jön egy adag, biztos fújtad már rendesen. Ha nem fújtad, kezdjél hozzá. És ha nem fújott ki rendesen, akkor ebben az üvegben a fül mögött megkövesedik. Úgy hívják, hogy takonykő keletkezik. Nézd meg az orvostárt, nézd utána, felvágják az orvos, egy nagyon fájdalmas történet, és kiveszik ezt a takonykövet, ugye, és akkor javul a helyzet, de tudnak egy csomó meridiánt átvágnak, meg idegszált, ugye, amit ugyan nem lett pont, itt van egy alcsakra, ami a pszichével igen szoros kapcsolatban. És ugye ilyenkor azt mondják, hogy tanulj meg normálisan orrot fújni valamilyen formában. Egy nagyon precíz eszköz kell, ami felfüggje esetleg ezt a takonykövet. Ugye én csináltam ilyet, páciens is járt hozzám, nagyon sok akivel ezt csináltuk. Nagyon nehéz feladni, teljesen óriási kőkeményé tud ez a takony összekövesedni. A minden fő problémát 70%-ben ez okoz. Vagy a húzat, ami fennmarad. A legtöbb ember észre se vesz, hogy húzatban van. A látó emberek a húzatban kígyókat látnak, sötét, szürkés, vörös kígyókat, amik ugye nem emberkompatibilisek. Tehát ha lehet, hogy nem a homo sapiens, nem az Isten gyermekével kompatibilisek, óriási bajt tudnak okozni. Tehát még egyszer takony, húzat, ezeket kell ugye valamilyen formában kerülni. Aztán engedjétek meg, hogy van a fül csakrák, ugye a fülünknek itt a lukban van egy csakrája, ez körülbelül a normál állapota körülbelül másfél centis a csakrának ugye a külső átmérője. Ha valakinek van látás, akkor az enyém is 7 centi, tehát nekem sokkal nagyobb a fülcsakrám, a több ember. Ez sokkal szenzitívebb, érzékenyebb vagyok hangokra, húzatra, stb. És nekem is mindig gondom van ezzel, tehát oda kell rá figyelni. Rendben hozom, de akkor is sokat kell vele foglalkoznom ezzel az egésszel. Tehát még egyszer takony, orrfújás probléma és a húzat. Ez okozza a fő problémák nagy részét. Van egy pszichés zavar, és ami még egyszerűen közbejátszik, nem akarom meghalni az igazságot. Köszönöm. Van-e még kérdésed? Mi történik a szervezetben akkor, amikor a nyelv erősen lepedékessé válik? Hát most nézd, erre van legalább egy olyan 30 féle válasz, tehát milyen színű a lepedék, zárt a lepedék, repedezett a lepedék, csíkos, tehát különböző, mindig az emésztéssel kapcsolatos valamilyen szinten, a gyomorral kapcsolatos, a nem megfelelő táplálékkal kapcsolatos, érthető ez az egész történet. Kevés a víz bevitel esetleg a szervezetbe, tehát ilyesmikre célszerű figyelni. De mondom, ennek elég könyvtára van, hogy ugye a nyelv, nyelvről minden leolvasod, nincs az a betegség, mint a nyelvről nem tudnátok leolvasni. Tehát nekem van egy könyv, ami több ezer dolgot sorol fel, hogy mi lehet, és ugye még hogy jelentkezik a nyelven. A legtöbb mindig az emésztési probléma, gombásodás, stb. Ilyenkor én mindig azt mondom, célszerű a gabonaféléket, ilyesmit kivinni, a tejterméket a szervezetből. Egy kicsit több vízivás, legalább egy olyan 20-21 nap böjtölés, ugye amikor az ember csak vizet iszik és valamilyen természetes gyümölcsöket, valamiket fogyaszt, érted, abban is nagyon keveset, és akkor a szervezet képes kitisztulni valamilyen formában, és ez eltűnik. Ha ilyenkor ugye a napvirágot szoktuk alkalmazni, a napvirágot a magyar őshagyományok szerint úgy hívták másképp, hogy kamilla, mostanában így hívjuk, de az napvirágot és a kamilla fogyasztása sokat. Aztán a kamilla mellé még szoktak tenni a kakukkfűvet, és a kettő ugye általában ezt rendbe szokta hozni a nyelvvel kapcsolatos dolgokat, és egyet tud, hogy a nyelven csak megjelenik a tünet, az ok ugye a szervezetben, de ugye a tünet el fog tűnni, akkor az ok is tűnik. Ez a két virág már nagyon sok mindent meg tud oldani. A kakukkfű meg a kamilla. Igen. Még egy kérdés, hogy említetted azt, hogy a teremtő, az egyszerűség kedvű nevezők Istennek, ő is bevallja, hogy hibázott. Igen. Látod, hogy nem jó Ádámnak egyedül, pedig eredetileg úgy tervezte, mondja tovább. Igen, az, hogy te valamit akkor érzünk tökéletesnek, hogyha van benne valami kis hiba. Mert hogyha tényleg nem lenne benne hiba, akkor ilyen steril vagy nem tudom, tehát ilyen idegen az embertől. Hát te biztos szerelmes vagy, hogy voltál sok. Szerelmes az ember, akkor mindig azt, hogy tökéletes, mert mindenki látja, mert hogy vak, meg hülye, meg béna, meg tökéletlen, meg nem tudom micsoda. Ugye a szerelmes látja a dolgokat így, ahogy. Te tudja, hogy lehet, hogy igazuk van, de te azt nem veszed észre, abban az állapotban. Amikor rajzolni tanítottak, akkor is mondták, hogy akkor itt egy kicsit ezt így
rontjuk el, hiszen mert úgy jobb lesz. Hát én azért azt az embert, aki ilyet mondott neked, most úgy gyakon verni, hogy valamit a másikat. Hát ha valamit tudsz tökéletesen ember, ami precíz, amit egyszer kifejlesztettél, meg tudod, hogy az úgy jó. De azért rögtön hozzátenném így, hogy ilyen nincs, hogy az egyik ember megtanul rajzolni a másikat. Ez egy hülyeség. Hát akkor csinált magából egy klón. Nem. Valakinek vagy van tehetséges a rajzoláshoz, vagy nincs. Akinek van tehetsége, Isten őriz, hogy elmenjen bármilyen festőiskolába. Akinek van vénája az íráshoz, Isten őriz, hogy bárhova elmenjen, ahol tanítják az írást. Érted? Ha elmész, kedves testvérem, megfogják és formára faragni. Mert azt így kell. Hát megőrítenek tisztelet, hogy leszel egyéniség? Ha valaki szeretnél lenni, akkor legyél már önmagad. Ahhoz meg, hogy önmagad legyen, nem máshoz kell menni. Érted? Merni kell azt fölvállalni, azt, hogy te mi vagy és ki vagy, érted? Hogy belőled mi jön. És ne engedd, hogy más mondja meg, hogy jó vagy rossz. Akkor fogsz tökéletlen alkotni, ha másra hallgatsz. Ha magadra hallgatsz, a saját tökéletességedre fogod beletenni minden művedbe. És figyelj, az az én igazam. Az, hogy másnak ez nem igaz, kapja be. Érthető? De ez a te igazad, és ehhez ragaszkodjál, hogy belőled, amit kijött, az tökéletes. Érted? Az a te tökéletességed. De ne kérdőjelezd meg az ő tökéletességét akkor, érthető? Mikor te ezt alkottál. És egyet fogjatok fel, hogy a világon ma az érték, mikor valaki egyedit alkotott, mondjuk Leonardo, érted? Vagy Michelangelo, emlékszel? Mikor egyedit alkotott, de mikor beállt a sorba és ugyanúgy csinálta, mint a másik, nem volt érték. Egy? Nézzetek meg a mai iskolákat. Bemegy és akkor művészeti iskola. Kurva képzőnek hívom különben őket a legtöbbet, érted? Mert erről szól. Bemész a művészeti iskolába és ott fogják és így a fület így csinál. De hogy csinálni így a fület, akkor így áll neki, tudod? Akkor miért ne úgy csinál, érted? Tehát ez egy hülyeség, kedves testvérem. Képes ember tökéleteset alkotni. Minden ember képes lenne, ha nem befolyásolna. És te meg nem hinnéd el, hogy neki igaza van. Az én igazam nem biztos, hogy neked igaz, a tiédben nem biztos, hogy nekem igaz. Érthető? Lehetnek köztes igazságok? Lehet olyan igazság, aki mindenki igaz? Igen, előfordul. De nézd, még ezt is megkérdőjelezzük? Természetesen igen. Érted? Egyet fogjatok föl, hogy beleteszek egy kicsi huncutságot. Tedd úgy bele, hogy te ezt nem veszed észre. De direkt beletenni, direkt valamit rontani, hát ez kész. Ezt csinálják most, hogy megveszel egy jó telefont, figyeljétek meg, hogy az utolsó szériákat lebutítják. Azért butítja le, hogy legyen másikat, tudod, hogy romoljon meg, stb. Ugyanígy csinálják a parfümökkel. Például vettem ilyen borotvát, nem tudom miért használtam régebben, ez a, amit rá kell tenni a borotvára. És képzeljétek el, hogy lebutítják az utolsó szériákat, hogy vegyél másikat, hogy az már vágjon, az ne úgy. A krémekkel, a parfümökkel minden ezt csinálják. Tehát lebutítják az utolsó garnitúrát, hogy vegyél újat és újat. Játszanak veletek, érted? Nem azért, hogy ő tökéletest akar alkotni vagy egyedül, hanem pont az ember akar rá csapni. Ha van benned a tökéletességnek egy szikrája, van benned egy olyan minőség, amely aránylag tökéletes, de a te szempontodból. Ha bárkinek megragadsz vele, nem fogsz már tökéletest alkotni, mert mindenkinek nem tudsz. Érthető? Csak magadnak felel meg is. Az a te tökéletességedben, és majd megadod, ez így tökéletes. Neked igen. Akinek tetszik, az oda is gyönyörködni fog benne. Akinek nem tetszik, az fog meg a főtös hajts ki. Érted? A környezetedből. Így kell hozzáállni. Így egyedi leszel, értéket teremtesz, érted? És nem kell bánolni 68 milliómat kódnak valaki mellé. Oké? Okay? Jó. Van-e még kérdésed? Azt szeretném megkérdezni tőletem, hogy az alvajáról, hogy gondoljátok? Hát az oka az, hogy nem ébredt fel, tehát ettől a alvajáról. Igen. Most ugye két szinten, most tényleg alvajáról beszélsz, vagy az emberiségről? Nem. Láttál már ilyet? Jó. Én is láttam, megdöbbentő. Nem hiszel az ember. Én se hittem először, hogy ő tényleg azt csinál, pedig az. Kedves testvérem, az alvajáros egy nagyon érdekes dolog, az én tapasztalatom szerint, és engedjétek meg, hogy amit most én el fogok mondani, mögött van tapasztalat. Mikor elhozták hozzám, először elmentem, megnéztem. Én még ilyet nem láttam. És akkor elmentem, ez egy 17 éves fiúgyerek volt, tudod, aki ezt csinálta. És még a macska nyávogása ébredt fel, mert vele rúgott, hogy mit csinált a macskába, semmi. Én azt hittem, hogy nem, tovább csináltam. Engedjétek meg, hogy az én praxisom szerint találkoztam ilyen nagyszerűen 4-5-tel, most majdnem mondjam meg mennyivel,
Minden esetben egy, vagy egy megszállás, vagy egy ördögűzés általában segített a dolgon, és utána elmondta az aljárásra. Tehát megszállással gyanakszom, engedjétek meg, és az én tapasztalatom szerint ez mindig az is volt. Ha van ennek más oka is, azzal én nem találkoztam. Én köszönöm. Még valaki jelentkezett? Mondja rá, Gita. Van dobod, Samika? Van. Oké. Ott van Sámán dob. Engedjétek meg, hogy egy kicsit kiverni nálam a biztosítékot, ez a mostanában ez a Sámán dob történet. Már boldog-boldogtalan Sámán dobot csinál, és majd ő már tanít később, hogy kell Sámán dobot csinálni, tudod, a Sámán dob készítés. Nem egy, 30 ilyen emberre találkoztam mostanában. És engedjétek meg, hogy fele nálunk tanult ennek, fele meg valahol máshol, vagy könyvekből. És ők Sámán dobot csinálják, és az övék, hogy nagy, sőt elhívják az embereket, nagy pénzért ugye ott vagy legalább 3-4 napot, ugye elcsöszöl egy csomó ruhát, meg minden, meg utána meg is veszed tőlük a dobot. Én mindig azt mondom, Csabika, itt van egy dob, mennyi 15-20 ezer az átlag? 12-20 között az átlag. Most ha te azt neki fogsz megcsinálni, engedjétek meg, én autodidakta módon kezdtem neki ilyen dobnak, akkor nem lehetett venni, ha lett volna, én az Úristenet nem kezdek neki, érted? Sose. És engedj meg, hogy hozzákezdtem, és csináltam, kedves testvérem, és nem tudom hány napomba, háruhába, hány csődbe került, végül egyet mennyi ezen megcsináltam, mert egy hónap munkájával, és az is az összeragasztásnál tudod elvált, és ilyen tojás alakú lett az egész dob, végre elszakított a bőr. Eleve úgy kezdődött, tudod, az eredeti dobot, amikor Sámán csinál magának. Az így kezdődik, hogy ott megveszi az élő állatot. Ő nyúzza meg. Aztán belül lezsírtanítja a bőrt, kívül rajta van a szőr. Azt beleteszik oltottmézbe, megmondja, meddig kell ott lenni. De én így csináltam az elején, kivettem az oltottmézből, ott 2-3 öltöny ruha, akkor már ugrik, érted, így kezdődik. A szépen szőrt állítja neki, utána mosni, hamuval mosni, tehát kész, megvan a története. De ez csak a bőr. Az eredeti dobnak, mikor ugye csinálja, és engedjétek, Mongóliában tanulja voltam, ennek el is mentem részben, ott voltam ugye ennél a dobkészítésnél, megfogja, és új holdkor kimegy a sámán, ő már kinézi magának. Új holdkor, a magyar néphagyományunkban is itt van, hallottál már a nevet, hogy kacor. Na, a kacor kés, nem tudom valaki, hogy kacor kés, igen, ilyen, és ezüstből, ugye, tehát ezüst színű volt az a kés, a hadszerész, de ugye így működik, de fontosan a hordnál kell kiválasztani az új hordnál. Ugye az új hord is pont ilyen alakú, mint a kacor kés, érthető? És képzeld, hogy kiment a sámán új holdkor, és ugye előtte már megnézte, hogy körül melyik az a fa, de érdekes módon új holdkor az a fa ezüstfényben ragyog. Hiába töltfa, akár micsoda, az ezüstfényben ragyog, amik a dobnak odaadnak kávát. A sámán megjegyzi. Nem akkor neki el éjszaka, hanem meg, mikor érzi magában, ha lehet, hogy van ezt a vehemenciát, hogy na most célszerű menni, de mindig a holdhoz teszi. Ugye mindig gyaraporó holdán csinálja ezt, ugye fogyó holdnál nem. És akkor megfogja, mindig levágja a fát, ugye, és az nem így működik, hogy mert stílfűrészre is lecsapja, hanem megfogja, és mindig baltával, kézifűrésszel levág. És van úgy képzeld, hogy kinéz magának egy 80 centi átmérőjű fát. Kivágja, és akkor lesznek egy lap, és ugye megvan milyen fából, jávolfa, nem tudom, hogy kim voltunk, azért volt jávolfából csinálta. És megfogja, körülbelül csinál egy olyan 5-6 centis kába, és elkezdi belőle ugye vésni kifele. Ezzel a késsel, és olyan, mint egy írtókapa, mondnék, ez valakinek van, a szőlőt csináltak, tudod, így benne. De ez megvan, hogy ilyen véső, ilyesmi a véső, és akkor azzal vési ki. Mikor kivéste körülbelül egy olyan 30-40 centi vastagra, akkor levágja ezt a kávát, érthető? Élő fából van a káva, és lehet, hogy dolgozik vele 4 hónapot. Majd leveszi, és arra ugye az előre elkészített bört, azt megfogja, és akkor fúrja, ráfeszik. Megint megvan, hogy milyen holdállásnál. Most ordítanék, én se csináltam meg. Engedjétek meg, bejártam a világot, hogy sámánizmus megtanuljam. És avatott, igaz, ott van még ez még az élet része, ott tanultam meg. Kezdeni, mit kezdem, hogy voltam a Svájcban, azt nem szállítom, a Svájcban az a nincs élő sámán, ráadásul egy amerikai pofa jött, és az indián volt az anyja, úristen, de fejemben. És képzeld, de ott kezdődött a sámánizmussal való kapcsolatom. Majd elmegy Ausztrália, aboriginálokhoz. Új-Zélandra, Maurikhoz. Felmeg Fidzsi szigetére, ott találok igazi sámán. De az olyan igazi volt, hogy olyan még nem nagyon találkoztam. Elmegyek, majd visszajövök. Elmegyek Mongóliába, elmegyek Kenyába, elmegyek Mexikóba.
elmegyek Etiópiába, elmegyek Peruba, elmegyek Ecuadorba, ahol meghívnak. De elmegyek, és mindenhol több avatásban részesülök, és ugye a misztikát ugye megértem, és körbejárom a földet, hogy ne csak egy sarkát ismerem meg a sámánizmusnak, a többit is. A végén rájövök, hogy minden ugyanarról szól a sámánizmus, hogy mindennél, minden egyes, mindennel kommunikál. Nincs más alapja, ennyi az egész. És engedjétek meg, hogy a dob, a sámán, amikor magának megcsinálja, az azért közben nem gyári munkás. Azért tudni kell. Az abból él, a sámán mellett van, azoknak a népeknek van erre ideje. És a sámán kiválasztja a tanoncát, jelentkezés nincs, hogy jelentkeznék sámának, nem így működik. A sámán azt mondja, hogy gyere! Nálunk ez így nem megy, ugye? És engedjetek meg, mégis azt mondom neked, hogy sámánok születhet, ember sámának születhet, de 90% a sámánizmus szerint is képezhető. Minden ember képes a sámánizmus művelésére, és egy szent dolog. Nem mindenki azon a szinten fogja megtanulni, megtapasztalni és használni, de nincs ember, akinek az életet ne változtatni és segíteni. Vissza a sámándobhoz. Ha magadnak így meg tudod csinálni a sámándobot, van saját erdőd, azért nem lopni kell ezt a fát, ugye ez így működik a rendszer, akkor elmondom, hogy hogy kell. Mikor én embereket tanítok a sámánizmus, azt mondom, hogy vedd meg azt a dobot. De ne higgy már annak az embernek, aki azt mondja, hogy frankon tudja, hogy kell ezt csinálni, mert egyszerűen pénzt akarról lenyúzni, érted? Hát vedd meg 18 ezer forintért, vagy 20 ezer forintért, ettől olcsóbb dob nincs, érted? Ez a legolcsóbb dolog. A dobot lehet avatni és lehet szemben. A dob avatással olyan dobot avatunk, ami ez az úgynevezett szent helyen készül, szent módon. Amikor felszentelsz egy dobot, akkor mindig szentelt tűzön szenteljük fel a megvásárolt dobot. Érthető? Szentelt tűzön, meg a szentelt tüzet maga ugye, aki egy tűzönjárást le tud vezetni, egy felszentelt papunk például, az egyházunk felszentelt papja, meg tud szentelni egy tüzet, és ugye csinál egy szentelt tüzet, és van lehet egy dobavatást jelenni. De maga a dobkészítés, ha lehet úgy mondani, a sámánizmus ellentéte, nem így működik. Ha elmész például a amerikai, dél-amerikai, közép-amerikai sámánokhoz, ott egyszerűen van olyan sámán, aki semmi más nem csinál, érted? Csak tanítja a sámánt, hogy hogyan készítse el az ő dobját. De nincs ott a dobkészítésnél. Nem megy el, hogy így meg úgy csinál Józsi, hanem elmagyarázza, hogy hogy kell, és azt mondta, majd ha eljön az idő, és látod, old meg a te módszer, és soha senkinek ezt nem mond el. A világ sámánjának 90%-a nem készít dobot magának, vásárol magának dobot. A legfontosabb maga a felszentelés, ami nem egy bonyolult történet. Európában, meg Amerikában 500 papunk, alsó hangon, akik tudják ezt felszentelni egy tüzet, és menjél, doboltok egyet, borosztok egyet, dalkasztottok egyet, és akkor fel van szentelve a dobot. A legvégén volt, hogy elmentünk dobot szentelni, ezt elégettük az összes, úgy belőttünk. Így van. Esegon, a dob felszentelés a legnagyobb csoda, amit ember tudhat, érted? Felajánlanak, tűznek, ez egy varázslat. Ha egy dob fel van, jó, szentelve, ne lepődj meg, az megszorul a házadba felakasztva falon. Pán! És csak ilyen pán! Éjszaka az ember rohangászik, hogy mi volt, biztos az ördög. Nem az ördög a dob. Meg fogja elreped magától a dob. Az azt jelenti, hogy meg kell nézni, hogy méltó vagy arra, hogy te dobot fogja kezedbe. Én azt mondtam, minden ember méltó rá, csak át kell rendezni belül magadba a lelkedet, érted, a tisztaságodat, hogy vajon tényleg az vagy-e, aki, vagy akinek tartod a magad. A szentelt dob az tanító. A dobkészítés, kedves testvérem, még egyszer, amikor emberek pénzért becsapnak másokat, hogy gyere és csinál, megtanítod a téged dobot készíteni, kedves, hogy csak a kurva pénzről szól. Semmi másról. A dobot vedd meg, attól olcsóbb dob. Nem kell, a szentelés fontos. A szentelés. Azt meg bármelyik papunk meg tudja meg csinálni. Nem kell az óriási tűz, elég hozzá 10 darab gyönyörű fa. Elbeszélgettek, elborozottok, és meg fog, és meg kell húzni a tüzön a dobot. Mikor meghúzzuk a tüzön a dobot, akkor mindig van már egy gondolat, hogy mit teszünk hozzá. És nincs előírva, hogy na most ez szó szerint pozitív legyen. Segíts, szolgálj, a hangot tisztítsa, tehát csak, érted? És a legvégén azt mondjuk, hogy megidézünk egy ős szellemet, ugye ha voltál esetleg sámának, akkor ezt fogod tudni, egy cenca. Megidézem, gyere, költözz bele és lakjál ebbe a dobba. Így fejezzük be, és akkor legyen így most. Nem mondtam el most precízen, ugye sokan majd, mikor megint nézik, hogy is volt például, hogy mondtam, majd mondjad már. Nem az átlag embernek szól, hanem a sámon, ezt természetesen el fogjuk mondani. Tehát még egyszer, a dobkészítés
az precizitás követel, aki elmegy ilyen dobkészítő tanfolyamon, soha senki nem fog dobot csinálni, és nem tud, ezt kéne jó zenésze felfogni, csak egyszerűen hízlaltál valakit, aki jól becsapott téged és bepalizott. Köszönöm szépen a kérdésed. Még egy utolsó volt valahol. Kedves te a földön a gyakorlatán, egy nevetbe gyújtottam egy gyertyát, máshol szoktam csinálni, ez most valamilyen különlegesen úgy jött, és ahogy felmentem, nagy forrongás volt, és láttam, hogy ott vagy, de valami nagy forrongás volt, valakit menni akartak, tehát ilyet se értem meg, és mondtad, hogy figyeljek arra, miért itt vagyok. És figyeltem, és te végtelenül nyugodt voltál, és ez a, én meg elkezdtem nagyon félni, de fizikai szinten is, és valami sötét jött felém a konyhába, aztán ez a plató balra elkezdett dőlni, és én mondtam, hogy Béla segíts, és fizikai szinten is próbáltam ezt visszanyomni, de nem sikerült, és annyit mondtam, hogy aminek meg kell történnie, az meg fog történni. És én nagyon-nagyon közelinek éreztem ezt a borulást, és utána mentünk fentet, hogy a kék színáramoljon, és egy gyönyörű vétel nyugalmat éltem meg, ahol gyönyörű virágok voltak szár nélkül, és azt mondtam, hogy ez az Elysium mező. És a kékkel áramolt le a földre, és azt mondtad, hogy ezt a csatornát, ezt én nyitottam. Aki most figyelt, mondok valamit, amit nem mondtam volna el, amikor megöttem Évike, itt vagy most? Évike. Szerda reggelre, ez kedveste volt, ugye? Szerda, mondom, elmondtam neked egy történetet most, hogy bejöttem, ugye te is benne voltál. Most ugye, nem ez, ha nem mondod, én ezt nem mondom el. Emlékezzetek arra, hogy fehér virágok, jó, meg ilyesmi. Képzeljétek el, hogy ezen az éjszakán, ugye szerda reggelre én hozzám eljött egy szellemlény. Azt mondta magáról, hogy ő Nimród. Sokkal nagyobb volt, mint én, ilyen csapzott, hosszú haja volt, meg a szakáll is volt, és a homlokát hozzátette az enyémhez, és a másodpercen mindent tudtam, és láttam a létezésből. És azt mondja nekem, hogy gyere, ébresszük fel őket. És mondanak, hogy honnan fogom tudni? Azt mondja, ez nem így mondta, hogy egy hülye kérdés, de azt mondta, hogy fogod, kész. És elindult emelré, meg elindult a mamarra. És érdekes módon, hogy láttam azokat, akik ugye, akiknek dolga van ezen a szituáció, oda mentem, és én is a homlokomat hozzátettem, és rögtön mindenkiért kész, és állva álltunk a létbe, és úgy tudtunk a levegőben, hogy nem léptünk benne, mert nem volt ellenállás, nem így, hogy repültünk, hanem állva, így bent suhantunk. És akkor mentünk egy nagy kört, mögöttem volt egy nagy csapot, és megint Nimróddal találkozok, és azt mondja nekem, hogy Évikét már fel kell tetted. És akkor, na mondom, megyek oda Évikéhez felkeltem, és láttam, hogy messziről jön velem szembe Évikét, de úgy, mint én így repülve. Hát mondom, hogy te már így repülsz, azt mondom, most mentem felkeltem. Azt mondom, épp az előbb haltam meg, azt mondom, már nincs gond a ruhával. És Vátikának is mondom neki, hogy te Évike meghalt éjszakon a föld velém szembe. És akkor tehát egy érdekes, és ugye mondtam a fiúknak itt, hogy a Földön minden olyan fegyverek voltak, hogy minden átváltozott ilyen fává, mint a cseresznyefa, de nem tudom, hogy cseresznyefa volt, de hófehér virágok voltak rajta, de tiszta, mint a telefon vele aggasztva az egész. És az egész Földön egy csodálatos béke volt. Ez érdekes most, hogy mondod, mert szerte reggelre történt, ugye? Igen. Köszönöm. Jó. Majd mindenki megfejti, ha fogják nézni. De mindenkit majd Robihoz irányítunk, mert tudja majd. Igen. Oké, okay, köszönöm, hogy megtisztelte az, hogy itt vagy, engedzek egy kicsit, reklámozzuk magunkat. Ugye ez a minden Budapest előadást, legalábbis havonta egyet fölteszünk a világhálóra, ingyenesen megtekinthető. Hogy az emberek lássák azért, hogy nem arról szól igazán, amit ugye, hogy mi eldugjuk magunkat a világ elől. Itt azért hagyd mondjam el, hogy havi 8-10 előadásunk tekinthető meg, mindenhol, ahol járunk, ugye fennvel a interneten, és egy hónapig 2300 fentén mindent megnézed, és visszafelé is, meg mindenhol az összes letölthető, javítható, bármit csinálhatsz vele. Egy évben 25.000 fent egy évre, és ugye mindent nézhetsz, non-stop egész évben. És ugye havonta egyet meg fölteszünk, ugye, hogy az, akinek még ennyi pénze sincsen, ugye meg tudja nézni. Most el szeretném mondani, miért tettük ezt fizetőssé, mert most, hogy fizetésítettük, minden, ami villásbér és árkező, le tudjuk szedetni a világhálóról.
Úgy képzeljétek el, még ez rajta volt, Spanyolországtól Oroszországig, Németországon keresztül 40-70 ezeres megtekintésű honlapokon kivagdaltak részeket belőle, általában az, hogy mi utáljuk a zsidókat, pedig ez nem igaz, aki engem is, mert tudja, hogy nekem ez nem igaz velem szemben. Sőt, én azt hiszem profit vagyok sok zsidónál múltjából, és nagyon sok zsidó tanítványomban, többször jártam Izraelbe, sok mindent tanultam. De mindent kimetszettek, és ebből csináltak egy ilyen hibrid szart, és ugye többet ártottunk magunknak, mint segítettünk. Így, hogy most ez a világhálón van, így mindent le tudunk szeretni egy A betűig. Érthető? Ami a miénkből van. Ez a lényeg. Ha szeretné valaki ugye megnézni, tehát még egyszer havi 2300 fölötti minimum 8-10 előadást megnézni. Engedjétek meg, mindig elmondom, hogy most voltam Amerikában, Kanadában, ott is voltunk, ugye lelki gyakorlatot tartottunk előadásokat. A repülőn egy dobos sört ittam $10. Az 2800 forint. Ugye mindig azt mondom, hogy egy embernek ez ennyit nem ér meg, akkor ne nézze. Tehát akkor ne verje magát, hogy ez neki sok. Ha ez nem ér meg neked egy előadás 200 forintot, mert 200 forintot, mert egy előadás kb. Ennyi van, akkor nem kell nézni, kedves testvérem, rapat veszel. Akkor neked nem ez való, felmész a világhálóra, nagyon sok más mocskot, szemetet, szart megnézhetsz ingyen és bérmentve. Azért mondjuk ezt el, hogy aki ezt nézi, ezt az előadást, ugye ez az ingyeneset, hogy nagyon sok érdekes van a testvérem, ugye szólnak erről, egy-egy előadáson mit mondunk el. Igyekszem egy folyamatot, egy folytatásos regényt összerakni az előadásból. És ugye azok fogják ezt tudni igazán élvezni és megérteni, akik mindegyik valamilyen formában bele fog ebben nézni. Mindenhol a titokból el fogok mondani valahogy pár mondatot, van ahol 15 percet el fogunk mondani. És ugye az értelmes, a bölcsember, akinek a tudata kinyílott erre, az meg fog érteni, mit üzenünk a keresőknek természetesen. Hogy hogyan lehet ide regisztrálni, aztán fel van a honlapon, ugye? És hogy lesz jó. Október 6-án, ez holnapi nap lesz, kristályterápia első fokot fog tanítani. Mindent a kristályokra, ami létezik. Én mindenre olyan, amit azóta, amikor a legutóbb tanítottam, amire azóta rájöttünk, megértettünk, mindent odaadunk neked. Te értékesebbet kapsz, mint eddig az összes többi, aki ugye holnapi nap folyamányuk lesz. November 10-én meridián terápia lelki gyakorlat. Kínából vettem, ez egy világszabadalom, ennek az egész világ az oktatója vagyok. Legutóbb most Kanadában oktattam, ugye ott tanítottam, Torontóban. Ez az egészséggel áll szoros kapcsolatban, a spiritualitás szinte csak annyiban van jelen, hogy a sorsom a kezembe veszem, meg az életem, meg az egészségem a kezembe veszem, nem bérbe adom valamit. Mert ezt is megkívánom érteni, hogy hogy működik ez a rendszer. Megértve, használni fogom, elsősorban prevencióra, de magára ugye az egészség helyreállítás és tökéletesen lehet alkalmazni. 20 perc naponta, ha nagyon beteg, vagy 20 perc, aki szeretné ezt megtanulni, azokat várjuk november 10-én. November 18-án Árkádia napot tartunk, ha voltál már rajta, tudod miről van, szóval nem voltál, reggel 9-től este 7-ig, előadások, kín, óriási zsibvásár, átokrontás levétel, áldásadás, jósok, egy csomó egészséges életmóddal kapcsolatos ezoterikus dolgok árusítása. Én is itt vagyok egész nap, válaszolok 3 oroszláv kérdésekre. Tehát egy egész nap ez a saját ünnepünk, mi találtuk ki magunknak, ha szeretnél velünk lenni, senkire nem beszélek rá semmire, erre igen, gyere el, én is itt vagyok, óriási jól fogunk magunkat érezni. Reggel veszik, ez egy vasárnapi nap, 2018. november 18-án. November 24-25-e egyházunk papi képzése. Körülbelül 40 országban dolgoznak, regnálnak a tanítványok és a papjaink. A papjainkat mi képezzük, a saját hierarchiánkat mi képezzük ki, jobban mondva személyesen én képzem ki. Olyan tudást osztok meg, amit sehol senkivel máshol, csak a papjainknak adjuk ezt oda. Ha szeretnél ezzel a hierarchiához tartozni, ha nem szeretnél hozzá tartozni, csak a tudást igényelnéd, akkor 7 fokozatból áll ez a képzés. A papjaink közé kívánsz tartani a képviselőink közül, akik a világban képviselnek minket, akkor ez 8 etapból áll ez a képzés. A 8. etap miről szól, olyan titkok odaadása, amit ugye a 7 fokozatban nem, házasságkötés, temetés, fénybe jövő köszöntés, utolsó kemetés, egy csomó olyan titkot ugye adunk át, akik a pap kíván lenni. A 7 fokozaton odaadjuk a szenteléstől kezdve, a védelmekig, az ördögűzésen, hát minden titkot odaadunk, ugye, és a 7. fokozaton szentelünk téged papnak. Majd ha hivatalosan a képviselőn kívánsz lenni, akkor a 8. etap, a papként ugye felkívánsz kerülni a közösségnek a honlapjára, akkor az a 8. etap, és akkor osszuk meg veled még ezt a hátrébb dolgokat.
Ha szeretnél közzénk tartozni, minket képviselni, minden évben indítunk egy első osztályt, ebben az évben ez november 24-25-én lesz. A képzésünk másfél évig tart, másfél év alatt 7 hétvége. Tehát ennyi másfél év alatt 7 hétvége, és 2-3 havonta vannak ezek a képzések. Ha szeretnénk közénk tartani, tehát a mostani elsőfokozott november 24-25-e. Csak előzetes jelentkezéssel. December 8-án angyal kommunikáció itt a Zsigmond Király Egyetemen, és ugye a papi képzésünket is itt tartjuk. Az angyal kommunikáció december 8-án lesz, mindent az ördögökről, mindent az angyalokról, mindent az emberről és mindent Istenről, mikor mindent helyre tettünk. Mikor leraktuk az alapjait, ha lehet mondani, hogy formában öntöttük ez az eszmetlen sok hazugságot, ami a világban ezekről van, mikor ezeket mind kiégettük, tisztán fogod érteni, akkor elmondom neked, az angyalok a világegyetem leghűségesebb szolgái, és azért nem tudták eddig precízen téged szolgálni, meg sehogy sem, mert nem tudtad őket precízen irányítani. Megtanítunk erre a precíz irányításra, majd adunk neked több technikát oda, hogy hogyan tudod az életedbe vonzani őket, hogy az életedet, ha lehet úgy mondani, 180 fokkal megfordítsd, olyan irányokban, amíg meg nem vágyott mostan. Ha szeretnél ezen részt venni, december 8-án, december 15-én rejti mestertanárokat képzünk, aki oktatni, tanítani kívánja a rejtit, és legalább kettes fokozaton vagy mester, azok jelentkezését várjuk. Február 2-án, aki elvégezte a szervezőjeszet 4 fokozatát, azoknak adom oda a pszichoperációt, ez a belenyúlós dolgot, aki szeretné ezt megtanulni előzetes jelentkezéssel. Február 9-én kristályterápia a 2. fokozat. Tudod, sok 7 évig nem adtam ad az embereknek a 2. fokozat, nem éreztem méltónak arra, hogy ember ezt képviselje. Többet nincs titka, világnak előtte ezt megtanulod, majd rá is meg ezt megmutatjuk. Február 16-án egy új lelki gyakorlatot fogunk tartani. Engedjétek meg, hogy a spiritualitásnak a krémjét kívánjuk létrehozni. És volt a legelső kérdés, amit a testvérünk kérdezett tőlünk, és azt mondom, alkalmas emberek kellnek ahhoz, hogy valahogy a világnak egy új minőséget, egy új programot adjunk, és ezt mi fel is vállaljuk és merjük élni. És mikor erre képes vagyok, ez nem csak arról szól, hogy én most hozzányomom az ujjamat és megtanítalak rá, hanem olyan titkaimat osztom meg veled, amit soha senkinek semmikor, és úgy éreztem, ezt nem is fogom. Ez az új lelki gyakorlatunknak a címe, február 16-án az lesz a misztikus út. Igazi misztikusokat képzünk ki, akik hajlandók magukért dolgozni. Aki ezt megkívánja tenni, és engedjétek meg, hogy nem teszünk határt azt, hogy ha ezt meg ezt elvégezted, nem. Gyere, a tiszta szívvel úgy érzed, hogy neked dolgod van a változások idején, majd mikor az emberiség már a legmélyebb bugyrokba, a gödrökbe fekleng, ahol szerintem már régen ott van, és szeretném azok közé tartozni, akik ebben a változásban tudnak segíteni, és egy csapatban tudsz majd dolgozni, nem egyéni minőségként, hanem egy csapatmunkásként. Tehát ez a lelki gyakorlatunk egy teljesen új, mindegy másikkal szembe, és a címe az lesz, hogy a misztikus út, február 16-a 2019. Március 9-én szellemterápia első fokozat, a világ legjobb alternatív gyógymódja. Ha valaki szeretne ezt megtanulni, azokat várjuk. Április 20-21 sámán képzés, egy kicsit beszélgettünk róla. Minden embernek élete része kellene, hogy legyen, hogy a látásmódja megváltozzon, és megérse azt, amit nincs egyszerű misztika, de tökéletesebb se, hogy a létezésben minden él, minden egy, és minden mindennel kommunikál. Amikor egy ember ezt megérti, és ezt oda tudja neki adni valami, ez a sámán út, ha ezt megérti, és oda tudja neki ezt adni, ettől nincs tökéletesebb és csodálatosabb. Ez minden életnek az alapja kell megvegyen, minden földember életének. Hogy megértsd azt, hogy minden él, minden egy, és minden mindennel kommunikál. Ha ezt nem érted, a szeretetet soha nem fogod megérni. Soha. Ha ezt nem érted, semmit nem értel. És azt mondom, hogy ha létezik ősvallás a világon, akkor ez a sámánizmus volt. Ez ugye 2 napig tart, különleges utazásra visznek el majd itt benneteket, ha eljössz. Ott majd elfelejtett, hogy ki vagy, meg ki voltál, csak azt fogod, hogy ki leszel. Sok ember vágyik a sámánizmus, beszoktak ám pisélni, meg kakálni az emberek, hogy tudjad. Lehet, hogy te is be fogsz, ha eljössz, de meglátod, hogy boldogan fogsz házolni. Ez leszel boldogabb, mint vagy oda jöttél. Okay? Ez lesz. Április 20-21. A végzett sámányénk, akik már régebben voltak, április 21-28-án találkozunk.
június 30-át, július 7-ig a 22. nemzetközi ezoterikus táborunk. Büxé, ha kívánsz köztünk lenni, ugye 300-an férünk el a táborba, 10 hektáron vagyunk, egy gyönyörűséges szép hely, ugye 8 napig tart a tábor, reggeltől estig teljes ellátás, spirituális előadások, tapasztalatok, gyakorlatok, lenyűgöző az egész, semmi nem kötelező, minden fakultatív, ha csak végig bekötött vénásod az egri borokat, úgyis jó, hogy érjön a magad. Úgyhogy testvérünk ugye szombaton kilazít benneteket a diszkóból, így van? Pontosan ő csinálta most, és egyedi, nagyon szuper, úgyhogy igen, várjuk őt most is, ugye akkor meg is idéztünk a beixelt a naptárunkba. De ne pirossal arra figyeljél, hanem a rózsaszínnel, hogy valami el, oké. Nem baj. Oké. Angyalkommunikációs lelki gyakorlatunk lesz október 13-án Székelyudvarhelyen. A Siker útja nevezető lelki gyakorlatunk lesz október 20-án Londonban, Angliában. Október 25-én Magyar-Kanizsán, Újvidéken leszünk, ugye az is magyar testvéreinket, minden népek kibegyünk. 2019. január 15 és 19-e között az egyházunk papi képzését is kivittük New Yorkba, fogjuk tartani, ha valaki esetleg a világhálón keresztül ugye meg tudjuk őt érinteni, akkor várjuk. Ott két etapba adjuk oda, 4 fokozat egyik etap, 4 fokozat augusztus lesz a másik etapba. Kanadában is ugye augusztusban leszünk, több előadásunk lesz, lelki gyakorlatunk. Október 13-14-én Sarasota, nem tudom kinek mond valamit, egy floridai város, ugye Sarasota Miami mellett van, nagyon sok magyar lakja, lesz egy nagy magyar fesztivál, körülbelül 15-20 ezer ember várható el a fesztiválra, és ott az Árkádia Fényes Pütös Egyháza is, ugye mint nemzetközi nagyegyház, ott vagyunk jelenni, Amerikában ugyanolyan nagyegyház vagyunk, mint itt a katolikus, tehát ott leszünk ezen a Sarasotai fesztiválon. Az egyházunknak az amerikai vezetője Raúl Józsi fogja ugye az egész projektet ott vezetni, és ő lesz ott végig, és fog bennünket természetesen képviselni. Ha valaki hall minket, szeretne ott lenni, szívesen látjuk. Következő Budapest előadásom október 26-án lesz, a címe Vigyázni önmagadra és arra, amit teremtettél. A legfontosabb. Hogyan? Eddig és nem tovább. És tiéd a szabadság. Ennek a misztériumát fogok nektek odaadni. A mai adásom témája a hír sok, az igazság kevés, és a ötletem, az ajánlatom neked, te csak tedd a dolgot örömmel, és a megértés a tiéd. A hír sok. Én azt hiszem, hogy egy olyan világban élünk most, amit úgy neveznék, hogy az információk világa. Ugye? Információk. Én azt is elfogadom, hogy volt a világunkban olyan időszak, amikor információ hiány az emberek a világ. Nem volt távközlés, emlékszettek rá, a postagalambok éppen kidöglöttek, valami hasonló volt ugye. És azt láttuk, az emberek ugye el voltak évtizedekig a kis falujukban, és azt mondták, hogy van másik. Elmondom neked, ma én irigylem ezt az embert. Irigylem ezeket az embereket valamilyen formában. Ugye majd még ezelőtt engedjétek meg, én gyerekként megéltem az, amikor jött a tanácsházára ki egy ember dobbal, képzeld el. Ugye dobolt, és akkor mondta a hírt, olvasta, tudod, hogy mi a hír. Egy érdekes dolog, abban a faluból felnőttem, a felember analfabéta volt. Az nem azt jelenti, hogy hülye volt, érted? Azt, hogy nem tudott olvasni, meg írni. Most az előny vagy hátrány, most már egy kicsit azért el lehetne ezen gondolkodni, hogy miért tanítottak meg bennünket olvasni. Na mi? Tudjanak hűíteni, tudod? Tudjanak a félelmet szétosztani, tudják a híreket neked szétosztani, érted? Valamilyen szinten tudjanak rád hatni. Mert hogy találtál egy papírt... Na ez jó, de sektől. És az ember meg, tudod, és mit tudod? Azért a szabad földet, amikor egy kis faluba felnőtt, a Nyíregyháza meg Tokaj között, a szabad földet szerint nagyon sokan ezért járhatták meg a népszabadságot. Tudod, ez ilyen roppant egyszerű volt a történet. És azt látjuk, tudod, hogy ma a hír, ha lehet úgy mondani, eszméletlen mennyiségű hír van a világban. Csak egy okos telefon kell hozzá, tudod, és akkor nekiház, ha nem teszed le, és non-stop nézed 24 órát, és ezt csinálod nem tudom 20 évig, akkor is tudsz mindig más hírt olvasni. Hogy mennyi az igazság tartalma, az már egy másik történet, tudod, és egy-egy történetről, hogy hány igazság tartalmat olvasol és hány hírt, az meg egy másik történet, tudod? És látjuk azt, hogy pedig a dolgok azért csak egyféleképpen történhetnek, nem?
És ez a mostani betyáros információval teli világnak köszönhető, hogy ennyi hazugság van, mert egyet tudunk, ha valami nem úgy írnak le, hogy történt, az hazugság. És ráadásul, amikor valami történik, ha az nincs eleve megrendezve, ugye, mint az amerikai Hollywoodban a zsidó filmek, külön megcsinálva, amikor Fátyk mindig mondta, hogy jaj, Istenem, nézi tud ezt a szart, akkor neki, hogy miért így történik, mondom, ezt mondta nekik a rendező, így csinálják. Tudod, ilyen roppant egyszerű, tudod, amikor így izgul. Hát, így itt annak a rendező, hát ennyi az egész. Tudod, és akkor nézem azt, hogy mikor valami úgy megtörtént, a benne levő emberek most, mikor te életedben történik valami, balisztál egy jót a férjeddel, vagy a jányoddal, vagy gyerekeddel, a szomszéddal, az ugye előre meg van rendezve? Na kérdezz le! Amikor kívülről látja valaki, és ez leírja, igaz az? Igen vagy nem? Nem. És ráadásul lehet, hogy te egy perc van meg is bántod, meg a szomszéd is. Vagy éppen durvában csináltam, és azt mondom, miért nem az édesebb papát vittem ki, tudod? Érted? Előfordulhat ez? És hát persze, hogy előfordulhat. És erről képzelően leírják valahogy, majd a másik valahogy, aztán elkezd egy pszichológus értékelni, aki mosolyog a Didi házban, mint oda való, tudod? És elkezd ezt értékelni, és akkor tudod majd, és akkor tudod, mi lesz a végén? Hogy te földön kívüli vagy. Két ember nem csinálhatod, és ezt is leírják, tudod? És majd ezt is elkezdi valaki támogatni, meg. Úristen, tehát ez szörnyű. De ez a mai világnak lenne a trükkje. Engedjétek meg, most nincs itt a táskám, vagy valahol kín van. Nem kell, köszönöm Gergő, de támogasd, hogy így van, hogy van benne egy biblia. Az a kék, igen, van benne. Na kérlek szépen, előveszem ezt a könyvet. Ma is elővettem. Megjöttem, képzeld el, levezettem 300 kilométert, megjöttem Kisvárdáról. Mit csináltam? Felmentem, kinyitottam a nagykönyvet, mit csináltam? Belolvastam. És képzeld el, mit olvasok benne Lukács evangéliumánál, hogy van, mindenütt van körülbelül 5-6 bibliám különben, amit elvisz. Képzeld el, tudod, az ellenségből fel kell készülni. És akkor képzeld el, hogy kinyitom ezt a nagyot, ami itt van nekem, Angliából kaptam egy hallgatóktól, ezelőtt 10 évvel, küldött egy angol bibliát, ami képzeltek, hogy 170 éves angol, teljesen épp, mintha most hozták nyomdákunkra a nyomdába, meg küldött egy magyar, amiben az Új Szövetség van csak benne. Egy magyar, ez is nagyon így. És képzeld, most felmentem, leültem az asztalomhoz itt Budapesten, mikor megjöttem ugye Kisvárdáról, és kinyitom a könyvet. Na, mondom, üzen valami. Lukács evangéliumát olvasom, azt mondja, hogy a 18. rész, és azt mondja, hogy hát, ha Jézus vissza fog jönni, nem biztos, hogy talál olyat, aki fog abba hinni, amit ő csinált. Képzeld el, nem írod mikor meg, hogy de ha vissza fog jönni. Nem tudom, hányszor elolvastam az Új Szövetséget, de nem olvastam benne. Úgy tűnik, hogy ugye más szóhasználatban valószínű. És tudod, olvastam, nem tudom nektek, több százszor elolvastam az Új Szövetséget. A János evangéliumát, meg a János jelenéseket nem tudom megmondani, hogy hányszor, de ezerszer biztos elolvastam. És most is bárhova kimegyek, nyáron is ugye kiszoktam menni, pihenni legalább 5 óra hosszát Horvátországban, a többi nem tudom pihenés eltölteni, igen, csak annak indul. És akkor képzeld, hogy kimegyek, előveszem a Bibliát, olvasom, és megint más színű tóla megint tudok valamit aláhúzni benne. Na mi a lényege, elolvastam ezt az Új Szövetséget, és úgy összevetettem, tudod? Hát az Új Szövetségben is Jézusról szól, biztos tudod, ugye? Jézusról szól, a tetteiről szól, hogy mit csinált, meg esetleg mit mondott a jövőt illetően. Hát, kedves barátom, úgy eleve nem tudom felfogni, én egy vallást alapítom, egy ilyen világvallást, én csak egy evangéliumot tennék benne. Egyet. Hát akkor is összehasonlítom, nem? Az a franko, az igaz, az kész. Ennyi. Mehet minden kritikus a francba, tudod? Hát ez van leírva. Tettek bele 4 könyvet, 4 evangélistát, Mátén, Márk, Lukács. Nincs olyan dolog, amit a 4 egyformán étlen. De a legtöbbe egy írja, a másik meg arról szó sincs. A 4 evangélista, mintha 4 másik időben, 4 másik történetben, 4 másik emberről szólt volna. És mondom, hogy nem szúrja ki a szemet. Nem kérdőjelezed, meg nem zavar. Hogy már ezek is hazudtak, a szótót náltuk a nagyfőnök, azt meg is hazudtak. Érted? Vagy egyszerűen ennyire hülyék voltak, hogy nem bírták megjegyezni, hogy most makkot emet, vagy magyarót, érted? Hogy hogy működik ez az egész, tudod? Mi a franci részod a mást?
Nem tudom hányszor elolvastam. Kerestem benne a logikát, tudod? Most képzeld, tegnap Einsteinnek, most nem tudom, vannak ilyen leveleinek, hogy Isten levelek, nem tudom, hallottál-e, most megint árvelezik, és képzeld el, amit sokkal olcsóbb adják, mint ezelőtt egy fél évvel megvették, vagy tizedáron adják, hogy nem tudták megfejteni, azt most meg... Menjél az interneten, Einsteinnek az Isten, az a levele. És képzeld el, hogy azt mondja Einstein, hogy ettől pitjánered, gyengébb minőségű könyv, mint a Biblia, egy gyerekmese azok által logikusabbak, tudod? Annak van kezdete, tudod, az óprendszer tengeren, tudod, elkezdődik, és mindig a kisebbik fiú győz a harmadik, tudod? Úgy az megyen, úgy, de mindig megold minden. De a Bibliában ebben nincs logika, érted? De nulla logika, null! És azért Einsteinről tudni kell, hogy valószínűleg nem az Új Szövetséget olvasta, tudod, mert ő askenázi zsidó ember volt, azért tudni kell, német zsidó, ugye ez a lényeg, és neki ugye a Tóra, az Új Szövetség, ugye azt olvassa. És gondolom Einstein így elővette a Bibliát, tudod, feltett a pápa szemet, azt mondja, hogy Ádám meg Éva, ezek kitetettek a kertből, ahol bűnt követtek el, rájöttek a szexre. Hogy az jó. Érthető? A szexualitás ugye maga az eredendő bűn. Mi az eredendő bűn? Hogy ők arra jöttek rá, hogy hogy kell pászítani. És képzel, ennek vagy te a hozadéka, képzel, ennek vagy a következménye. Rájönnek, képzel a teremtés titkára. De már nem egy kell hozzá, tudod, mikor már Isten elrontotta Ádámot, mert nem volt nő neki egyedül, hogy nem csinált neki mellé egy évát, nem tudom, hallottad-e. Hanem a tökéleteset rontotta el, Ádámnak kivett az oldalbordáját. Már ugye baj csinált, már nem volt tökéletes, és ahogy csinált neki az oldalbordából egy asszonyt. Látta, hallottad? És képzeld, hogy megcsináltanak ezt az asszonyt, és hát azóta nincs az Istennek baj az emberre, mert el vagyunk tudott oldalborda kereséssel foglalva, nem tudom, észrevetted, igaz? Ha nincs, akkor gyorsan keresünk másokat, mert az a mocsok a szemét, ha volt egy másokat, biztosabb lesz. És akkor ugye el van az Isten, meg nyugton hagytuk az Isten, nincs gondunk, nincs gondja velünk, képzeld el. Nincs! Elfoglaltuk oldalborda kereset. Na, megtalált Ádi bácsi, mert más nem volt, tudod, azért neki nem volt olyan problémás, mint neked. És akkor megtalálta, Écik ott volt a kertbe, és összemelegedtek. És bementek, tudod, a éjszaka jött nekik éjszaka, bementek a fák közé, és hát rájöttek, hogy a pucum meg a punci másra is van, nem csak úgy az ássa való, tudod. És akkor, ja, itt várjál, mondok neked egy történetet, de látom. Hölgy, meg férje, nincs 10 éve gyerekük. Ezek bejárták már az Úristent, és az nem tudom, sok 100 millió forintot rávertek a világ legjobb specialistáira, és nincs gyerek. Hát hallják azt, hogy van egy nagyon nagy specialista Svájcban. Hát még összekaparják azt a pár 10-20 milliót, elmennek hozzá. És kiderül, hogy ez is magyar kérdés, csak diszidált valamikor 56-ban, és akkor bemennek hozzá, beszélget a nővel, beszélget a férfival, külön mennek be, beszélget a nővel, ad neki egy kis papírkát, ráírja, hogy PP, kimegy. Menjen ki, bemegy a férfi, azzal is beszélget, hogy 10-20 percet, annak is ad egy kis papírt, és ráírja, hogy CH. Kimennek, hú, örülnek, azt mondják, hogy hát figyelj, mit jelent ez, most mennyire vagyunk előrébb? Hát fogalmas, menjünk vissza. Bekopognak, doktor, hát mit jelent ez, hát ide tesz az annos, akkor lesz gyerek? Hát mit jelent a PP? Azt mondja, prima pina. És a másik, a CH csak húgyozásra alkalmas. Ádám, meg Éva rájöttek, hogy az övék nem csak arra alkalmas, érted, hanem másra is. Kijöttek, tudod, letakarva a fügefa levéllel, tudod, hát, hogy az Isten nehogy rájön, hogy mit csináltuk. Tudod, még sosem volt fügefa levél, most van, tudod. Ha a fügét nézed, akkor az egy afrodiziákum, ugye a férfi heréhez hasonló, ugye nem véletlen, és akkor, hogy azt tették oda. És kijönnek, és képzeld el, hogy hát nem írja le a teremtés történet, de hát áldott állapotba került az Éva. És ott szült egy fiút, az volt a neve, hogy Káin. Azt a nevet adták neki. Szült egy másikat, Einstein, mondom, hogy ő hogy jött rá erre, hogy ez egy gyerekmesének is rossz. És képzeld el, hogy szült egy másik fiút, azt a nevet adták, hogy Ábel. Már voltak 4 a földön. Ezek felnőttek, nagyon hamar felnőttek ezek a fiúk, mert úgy ki van eső, hogy nőttek fel, meg semmi, de nem, megnőttek. És az egyik képzeld el, állattenyésztő lett. Nem tudom, kapottam akkor uniós támogatást, de ugye voltak egy csomó állata. Ábel, meg képzeljétek el, hogy
hogy nem, elnézést. Káin lett ugye földművelő, Ábel pedig állattenyésztő. És akkor képzétek el, ahogy illik, ugye Isten tudják, hogy ő létezik, ő teremtette őket, ő adta nekik a tudást. És képzeld el, hogy az állataik legjobbát levág Ábel egy állat, hogy legszebbet, és annak a zsigeri szerét, a zsírját ugye feltesz az áldozat, jó voltál, alávágyunk. Káin fogja a föld gyümölcséből a legnemesebbet, amit a legszebbnek tart, a legnemesebbnek, rátesz ő is a másik áldozati oldalára, és alágyújt. Mind a kettőnek megy fel a füstje. Az Isten lejön. Mit főztetes kapcsolat? És akkor képzeld el, hogy szagolja az Isten oda meg, az Ábeléhoz, tudod, a bárányt levágta, jól lakott belőle, tudod, megette. Kész. A Káinéra rá se nézett az öcségre. Nem kell adni. Innen tudjuk, hogy a precíz ember tudja, hogy Isten nem vegetáriánus. És képzeld el, mi az egészben a poén, hogy ugye a Káin felszívja az atyát, ugye, hogy az Isten az övére rá sem, ez azért meg bezabály és dicséri, mint a nem tudom mi, oda még fűbe vágja, és még ugye Ábel izésre látod néznek, hát én vagyok a király, nem te. Addig peckel a másik, az fog egy követ, fejbe veri, kampesz neki. Maradnak meg egy hárman. Káin fogta, elment Kusföldjére és családot alapított. Olvasd el! Olvasd el! Mondom, az adja csavaros úristen, de eljöttem, hogy hogy kell. Arra jó kifésült kecskék jártak vagyunk. Erre képzeld, hogy elmegy Etiópiába, várjál, ez azt hinné az ember, hogy ez egy vicc. Elmegy Etiópiába, magas felföld, 2000 méter magas, azt mondják, hogy ő Kus népe. Ő azt mondja, hogy ők Káin utódai. Oda a vízhoz, azt nem takarított fel. Ők azóta léteznek, ő az eredeti ember csoportnak a földön lett. Lejössz a magas földről, egy óriási nagy tízszeres Magyarország területén, lejössz róla. Kik vannak alatt a magas föld alatt, kikkel találkozunk? Falassza zsidókkal. Nem vicc, menjél utána, falassza zsidók. Benjámin törzse elvileg, korom feketeik, kicsik és aprók, és ugye hát a zsidóknak nem kellnek, mert elvileg 75-ben leszállt három repülő, ugye, és elvittek három repülőnyi ember, de azt mondták, hogy ez kész. Nekünk nem kell, mert egy kicsit nyomottak. Na de figyeld meg a poént, három ember van, és elmegy családon alapítani Kusföldjére, érted? Hát most, ha egy normális embernek van egy csepp esze, és ezt elolvassa, hát azt mondja, elröpött is már, menj a francba. Most képzétek el, van egy Einstein, és isteni levelek olvasta. Most tárvezik, azt hiszem, ami ezt is valami szaudi valaki veszi meg, tudod, most mindent megvesznek, figyeljétek, megvették Leonardo-nak most az egy művét, mert eszmélet, nem tudom, 400 milliárd dollárért felfogott, csináltak egy Louvre múzeumot, ott kint Szaúd-Arábiában, és a világ összes kincset most megvesz, oda viszik, érted? Kész. És képzeljétek el, hogy elolvasom ezt az új szövetséget, az ószövetséget, és azt látom, hogy logikátlan, értelmetlen. Nincs benne értelem és logika. Aztán a tudós bácsik most mindent ki tudnak bányászni, ezek a tudod, akik turkálják a földet, és a Bibliában semmilyen nincs magyarázat. Nem csak magyarázat nincs, hanem bizonyítékot se találnak érdekes módon. Azokról a korszakokról különböző nemzetek adatbázisából hozzáférnek, sőt régészeti kutatások is bizonyítanak, de soha nem azt a Bibliában le van írva. Aztán jönnék egy kicsit közelebb hozzád, ami talán már egy picit közelebb van a mai ember, az Jézus kora, az Újszövetség kora. És azt látjuk, tudod, hogy az Újszövetség egy nagyon érdekes történet. Azt, amit úgy hívják, hogy kanonizált evangélium, kanonizált, a kanonizált azt jelenti, hogy az elfogadott, ami belekerült a Bibliába, a négy. A Máté, Márk, Lukács, János. Ez belekerült a Bibliába, ez a kanonizált elfogadott. Képzeljétek el, hogy ebből a négy evangéliumból nem találunk Nem találnak sehol, akárhogy ásnak, nincs belőle még egy. Érted? Az apokrifekből, amik nem kerültek bele a Bibliába, körülbelül 190-en apokrif irat van, többek között Barnabásnak, Mária Magdalénának, Jézusnak, meg Péternek van evangélium, és képzeld, a Péter evangélium nem kerül be a Bibliába, képzeld, a kérdőleg ugye most a Szent Péter trónjánul a pápa, képzeljétek el.
És ugye van 100, több mint 190 apokrifel evangélium, most érdekes módon az apokrifekből legalább 4-5-öt még pluszba találnak. Máshol, máshol is. Egyszerűen ugyanaz megvan leírva máshol, megtalálták. Tehát az apokrifekből, ami nem került be a Bibliából, abban van 4-5 bizonyíték, hogy ott van, és egészen máshol több száz, több ezer kilométer találnak onnan. A kanonizáltakból miért találnak bizonyíték, hogy az valamikor megíródott. Bécs és Vatikán. Két olyan helye, ugye tudni kell, hogy a német-római császárság idején ugye Ausztria volt ugye a Vatikánnak a mencsvárosa, ők nincsenek, akkor reszeltek nekik. És ugye ebbe azért Mátyás királynak is óriási nagy a feladata, vagy szerep, hogy Magyarország, nem, Európában a kereszténység van. Megállt ugye Bécs kapuinál, és tudjuk másnap megkrepált, ugye, mert nem tette a dolgát, egy érdekes dolog történik vele. Ha valaki hallott egy olyan ember, hogy Edmund Székely, Székely Ödön magyarul, ugye ő a békevangéliumokat ugye megtalálja a Vatikánba, és ugye érdekes, hogy kilopkodja, és majd utána leírja a könyvbe, és kiadja Amerikába, itt nem megy. Majd érdekes mondaná, hogy ez a békevangéliumok, ezeket megtalálják Bécsben is. Ugyanúgy, képzelő, hogy Vatikánban volt eldugva, ott is megtalálják. Egy érdekes dolog az, hogy a Márk evangéliumot, például az eredeti, ami elvileg a legrégebbi, Bécsben van meg, és az ki van egészítve 4 plusz résszel, ami soha nem volt leírva, át van javítva az új szövetség legalább 1700 helyen. Van, ahol komplett részek vannak kivélve, és be vannak pótolva. Ott van, tehát bizonyíték van ezekre az egészre. És ma minden ember azt mondja, hogy egy szent. És érdekes módon nem kell, ebben nem kell megkérdőjelezni, hogy szent. Olvasd a 4 evangéliumot, és nézd meg, hogy mennyi ellentmondás van az egyik a másikkal, csak Jézussal kapcsolatban. Jó. Tehát úgy tűnik, hogy az információ már ott is sérült. Igaz, hogy a legtöbb, képzétek el, a legtöbb evangélium, ami bekerül a Bibliába, Jézus után 100, 300 és 370 között íródik meg. Most képzétek egy olyan világot, ahol nincs ilyen adatrögzítés, mint nálunk, és ennyi információ, tárolás, meg ugye továbbadás. 300 év múlva mi marad meg a történelemből? Most kérdezlek téged, 1848, ugye itt vagyunk, még azért nincs olyan veszett távol tőlünk, ugye? Egy jó mennyi? 160-70 év. És képzeljétek már, hogy fogalmunk sincs, hogy Isten állam mi történik. Most még 150 évet menjetek vissza 300 évvel, pedig már nem 2000 évvel ezelőttről beszélünk, és mennyit tudunk annak az igazságtartalmáról, ami 300 éve történik? Szinte semmi. Na képzeljétek el, hogy az új szövetség érdekes módon akkor íródik. Erre most már a Vatikán és ugye az összes világkutatói rájönnek arra, hogy például Lukács soha nem találkozott Jézussal. Lukács Pálnak volt a tanítványa, Pálnak, a Saulnak, aki ugye tudjuk azt, hogy hogyan lett. Márk szintén nem volt Jézus tanítványa, ő is Pálnak a tanítványa. És ezek írnak evangéliumot, amik soha nem találkoztak Jézussal, hanem Páltól hallották a történetet, vagy Pál diktálta nekik le, hogy mit írjanak, az, aki Jézussal pont ellentétben van. Úgy látjuk, hogy ez a hamisítás, ami a világban most is zajlik, és egy-egy témára most a 21. századból teljes vele, alsó hangon több száz információt hallasz. Ezeket az információkat majd kiértékelik, majd rájönnek, hogy milyen háttérnyomást lehetett meg így, meg úgy, meg amúgy, és a végén ugye a sok bába közt általában elpünik a gyermek, és nem marad meg csak a vádlás. Nézzétek meg, hogy működik egy információ, valakiről valamit leírnak. Lopott, csalt, hazudott, emlékszel, plágiumot végzett, stb. És most hatalmunk van, pedig dőle, aljasabb ember nem nagyon van. Most Amerika legfőbb bírójának Trump javaslatára egy embert megválasztanak, akik már most 8 ember mondja, hogy megerőszakolta, vagy meg akart erőszakolni. Képzeljétek el, ez lesz Amerika főbírája. Ez fogja ugye megtorolni az igazságtalanságot embereken, nem érdekes? Most képzeld, hogy van egy csomó információ, hogy ő ezt és ezt csinált. Ő meg aztán nem csinálta. Elhitték neki eskül a vallók, 10-en elhitték neki, hogy nem csinálta, 11-en meg azt mondták, nem csinálta. 11-10 arányban ő lesz a legfelsőbb bíró. De érdekes módon hány embert vádolnak meg ma Magyarország, mondjuk újságokban? És mikor az betereli magát a vádlót, és kiderül majd 7 év múlva, hogy ő nem bűnös, akkor ki az Úristen fog már azért érdekelni? Hány embert lehet ilyen karaktergyilkossággal tönkretenni? Hány embert tettek tönkre, és ma ott van a politikában,
Ott van a médiában, hogy ezt csinálják emberekkel. Igen. Van alapja? Nem tudjuk. Tudjuk azt, hogy elég megvádolni valakit, az, hogy ő bebizonyítsa, hogy nem történt meg, az 7-10 évkel, vagy éppen bele fog dögleni, ugye, vagy elmegy innen Magyarországon, ez egy rohadt hely, és ő ki, és arról senki, hogy mindenkinek a tudatában hogy marad meg, ez lopott, ez gyilkos, ez erőszakos, ez és ez. A hír sok. A világunkban eszemetlen sok hír van. Te, akivel találkozol, a szomszédasszonyodról, a barátodról, a saját testvéredről, akár magadról is hallhat szól híreket, hogy lehidalsz tőle. Így van, Mário testvére? Magadról is olyan híreket hallhatsz, hogy lehidalsz tőle. Az ember, mikor meghallják, folyik rólam a víz. Mondom, úristen, ki vetemethet idáig, hogy valami ilyesmit csinál, vagy mond, vagy szól, tudod? Úgy tűnik, hogy a hír ma, ha két ember találkozik, ha öt ember találkozik, ha egy társaság összejön, ott senki nem beszél saját magára, mindig valakikről beszélnek, és a valakikről beszélés az mindig valamilyen szintű bemocskolás annak az embernek. Bekérdőjelezése. Valamilyen szintű felemelése, vagy mélyretaszítása, de soha nem az igazságról szól. Ha ez így van, honnan tudhatom, mi az igazság? Ha nem tud, nem vagyok az igazság birtokában, állhatok-e bármilyen információ mögé? Ha nem vagyok az igazság birtokában, állhatok-e bármilyen információ mögé? Megint mondanék nektek egy érdekes dolgot. A hírek szerint kb. 4000 éve történt, az ügy 4300 éve. Volt egy ember, aki 10 csapás után, amit Egyiptomra mért az ő istene, kimegy Vöröstenger ketté vál, kisverős, kimegy a sivatagba, és ott kimegy ott elvileg 40 ezer emberről, ami közel 1 millió lesz, ugye, és 40 év múlva nem bír velük, ezekkel az emberekkel. Ez az ember megfogja és fölmegy a Sínai hegyére, Sínai hegyre, hogy Istentől kérjen tanácsot, hogy mit csináljon. Egy érdekes dolog, 40 napig volt fel. És elvileg az Istennel találkozik, és 40 nap alatt kitörpölnek 10 törvényt Istennel, és belélek 2 kőtáblával. Képzeld el, Isten 5 nap alatt teremtette meg az egész világ értelmet, 1 nap alatt pedig téged, minket, érted? De 5 nap alatt mindent összevehet az elején. Mózessel már 40 napig kellett neki görcsön, hogy 10 törvényt rendbe hozzanak. Megint, ha valaki elolvas ezt épp észre, tudod, hát nem rögi magát halál? Nehéz, hogy lelassult az Isten, tudod, meg mit foglalkozunk. És akkor képzeld el, Mózes lejön a hegyről, és látja, hogy embereket ott vagy 40 napig nem jön, nem tudják mi van, áron a saját testvére azt mondja, térjünk vissza a régi Istenhez, Bál Istenhez. Az mindig jól csinált meg az ég királynő a felesége velünk áll. Öntsetek borjukat, aranyborjukat, az az ő szimbólum, imádjuk ezt! A saját testvérönt embereknek aranyborjukat. 40 nap múlva megjelent Mózi bácsi, csak jön a hegyről, 2 tábla a kezébe, és látja, az emberek aranyborjút imádnak. Levágott a saját embereikből több százat. Több százat levágott. Az ok az, hogy levágottam őket, megöletem őket, mert Isten törvényét átvágták. Nem tudom, hogy tudod-e, mi a második parancsolat a 10 parancsolatból. Most idehoznám a plébánosokat, aki megkeresztelt benneteket, azt itt verni a fejét az asztalba, látod te Birka, ennyit tudsz. Azt mondja, ne csinálj magadnak faragott képeket, és azokat te imád. Mózes lejön, és látja, hogy ők borjuk imádnak. Több százat levágott, olvasd el a Mózes könyvébe, több százat levágott a sajátjai közül, mert Isten törvényét áthágták, hogy ne csinálj magadnak faragott képeket. És én megkérem, az a szerencsétlen marha honnan tudta, hogy tilos, mikor Mózes akkor hozta le? Az a szerencsétlen marha honnan tudta, hogy tilos a Mózes akkor hozta le? És ráadásul Mózes testvére csinálta nekik, Áron. Vagyis a törvény nem tudása nem mentesít? Vagyis az igazság tudása nem mentesít téged, vagy nem tudása? Szerinted Mózes ismerte az első törvényt? Mi az első? Ne ő! Ismerte? Hát ő viste be a kőbe. Rögtön áthágta? Ma is úgy igaz, hogy akkor a törvényt hozza, az bármikor áthághatja, felírhatja? Változott valami azóta? Az igazság tudása, az igazság tudása, az igazság tudása vagy nem tudása számít egyáltalán? Hogyha téged tökre akarnak tenni és megkívánnak ítélni? Vagy be akarnak csapni vagy megvádolni? Nem. A nem tudása nem mentesít,
És aki létrehozta, az mindig felülírhatja. Információ. A világunk tele van információval. Most kérdezlek téged, ami ma ért el téged, ma, reggeltől. Miről tudod, hogy igaz? Miről tudod, hogy igaz? Keleten kelt fel a nap! Honnan tudod? Nem mi adtuk meg azt a nevet, hogy kelet, nem? Nem? Miért nem mondod, hogy ott kelt fel? És felviszlek téged oda a hegyre, ide, itt van itt a budai hegy, és meglátod, hogy egész máskor kelt fel, alig kelt fel legalább 10 méterre. A hegyről nézed. Ha innen nézed a Duna partjából, 10 méter emellébb kelt fel. Elhiszed? Elhiszed nekem? Pedig így van. Igen. Mi az, hogy igaz? Mi az, hogy igaz? Nem lakozik Isten kézzel csinált templomokban, bennetek van. Ő az igazság tudója. Ezt nem tudhatja senki, mondja Jézus, egyedül csak az Atya, emlékszel? Aki benned van. Jézus soha nem beszél, hogy Isten, ő mindig azt mondja, Atya, Atya, emlékszel? És magát az ember fiának tartja, nem az Isten fiának. Érdekes a történet. És akkor most hol van itt az igazság, tudod? Akkor ő miért Isten fia, ha ő soha nem mondja magáról? Hanem mindig csak az Atyáról beszél, nem pedig az Istenről. Tudod, nem tudom hányszor elolvasom ezeket a könyveket, és nézem a fafejű marha embereket, ma is jövök el, és a nagy, de régi ocsmán beton kereszt, tudod, rajta egy ilyen lemezpityót megvan a tüzérre, rokkanva, és kézzel alatta a műanyag a virágok mellett, ott ég a gyertya, tudod? Itt az M3-as jövőnk, itt jobb oldalt mindjárt itt túra után valahol. Nézem, Úristen, az élő Isten gyermek, az ember virágot visz a betonkereszthez. Érzed ennek a varázsát? Vagy a szörnyűségét inkább? Az élő Isten gyermek, aki azt mondja, ő a teremtés koronája, Isten gyermeke. Képzeljétek el, hogy virágot visz meg, imádkozik, négy kézlán, fetren csúszik a betonkereszt előtt, amit két alkoholista öntött. Érted? Mi itt az igazság, kedves testvérem? A hír sok. Mondhatom azt, hogy a világban ma jelenlevő híraknek az egy milliomod részét nem hallottad? Vagy mondhatnám azt, hogy az egy trilliomod részét nem hallottad? És ez alapján próbálsz képet alkotni az életről, a világról, Istenről és sok mindenről. És ezek alapján kívánod magad elhelyezni a világba és irányt adni, hogy merre menjél. Testvérem, nagyon tetszett a kérdés, ez a tegyünk bele egy kis rosszat, hogy tökéletes legyen, mert ez veszett jó, én még nem hallottam, de hallottál Csabikám? Van, de tegyünk egy kis rosszat, hogy tökéletes legyen, így valahogy így fogalmaztad, ugye? Nem te, hanem te is így hallottad. Most képzeljétek el, azt mondom, hogy ha igazán az ember mégis tökéleteset szeretne alkotni, miért nem azt csinálod, amit van benned egy-egy dologban? Minden befolyást kizárni, minden információt kizárni, minden olyan rezonanciát, amivel vagy tudatosan, vagy tudattalanul, de befolyásoltak. Azt a morált ember, ha szeretnéd, ha nem, amivel felnőttél, mert hatott rád a világ, és számon kértek, és így viselkedtek, és embereket ítéltek meg gyerekkorodtól felnőttkorodik, mert nem úgy csinált. Ha ki tudnád ezt az egészet kapcsolni, és tökéletesen tudnál emlékezni arra, hogy mit tettél be magadnak ide, hogy miért jöztél ide, és mit kéne itt végig csinálni, hogy tökéletesen megteremteni, megvalósítani. Akkor óriási a valószínűség, hogy nagyon közel kerül az igazsághoz, ahhoz az igazsághoz, amit te hoztál ebbe a világba. De érdekes, melletted ülő, ő valószínű, hogy ugyanarról egészen más igazságot hozott. És miért? Talán pontosan nem a információ, a történet hordozza az igazságot. Talán nem egy élethelyzet hordozza az igazságot. Nem az ítélet hordozza az igazságot. Hanem az igazság úgy születik valamilyen szinten. Hogyha egy-egy élethelyzetben benne vagyok, utána abból ki tudok jönni, és akkor már abszolút semmilyen szinten nem hat rám, akkor egy pillanaton belül megjön egy mosoly, és azt mondja, értem már. Talán ez hordoz az igazságot, a megértés. Ha a titok az, hogy a megértés a kincs, a megértés az a kincs, amiről Jézus azt beszélt, hogy azt mondta nekünk, azt hagyta itt a megértésről, azt mondta, hogy ebben a világban én nem azért jöttem, hogy kivegyelek benneteket, ezt mondja Jézus, hanem azért jöttem, hogy megtartsalak benne. Mert azt mondta, hogy itt olyan kincs szerezhető,
amit nem eszik meg a rozda és a moly. Hallottad? Itt van olyan kincs, amit megszerezhetsz, amit nem eszik meg a rozda és a moly, és csak ezt tudod magaddal enni, és csak ennek van értelme, hogy ezt elvitt. Csak ennek, másnak nincs. Hát de miért nem ezt tanítják az iskolákban, hogy ezt hogy kell megszerezni? Miért nem ezt tanítják a katonaságnál? Másfelé ott szoktunk. Miért nem erre tanítottak meg? Miért nem ezt adja oda az apa fiának, az anya lányának? Miért nem ezt? Mondd meg, miért nem ezt? Miért nem azt mondja neki, hogy gyermekem, az egész életnek az a csodája, hogy ezeket a kincseket, amit innen el tudunk vinni, és tudod, a halottas kabátod nincs se belső zsebe, emlékszel, meg halottnak nem patyúval engedjük el őket, emlékszel, hanem képzeld el, hogy Jézus szerint, ha mégis Jézus a keresztény világban élünk, és elfogadnánk, hogy ő a kereszténységünk az alapja, mert a mostaninak nem ez, azt mindenki tudja, a kereszténység is, ez egy veszett nagy műanyag hazugság, de ha mégis Jézushoz szeretnénk visszavinni, akkor le van írva a könyvbe, olyan kincseket gyűjtsetek itt, amit nem eszik meg a rosta meg a mond. Márpedig, ha elmondta, akkor van itt olyan kincs, mi ez a kincs? Ordítom nektek a megértést, a dolgokból fakadó, a helyzetekből, a történetekből fakadó megértés. Mikor benne vagy valamiben, tudod-e az értelmét? Mikor benne vagy egy szomorúságban, érted-e, hogy az a legnagyobb kincset fogja neked adni? Mikor benne vagy egy örömbe, tudod-e, hogy a legnagyobb szarba vagy különben? Nem. Érted? Minden csapda. De mikor visszamerek rá nézni, tudom értékelni, nem megítélem, hanem kíváncsi vagyok, hogy miért és hogyan, minek történt ez ki, érted? Akkor azt mondom, hogy Úristen, ezért! Ez az a kincs, a megértés, amit innen el tudsz vinni. Miben? A lélekruhádban. Mikor meghalsz, porruha lemegy, porrá lett, és viszed haza. És ezért jöttél ezek a megértésekért. Ha ezért jöttünk, akkor miért nem ezt tesszük? Miért az élethelyzetekben vagyunk, az ítéleteinkben, és ráadásul soha semmiben nem tudunk írni. Találkozok egy emberrel, 20 éve ugyanazt a balhét mondja, ugyanazt a sérelmét, ugyanazt a fájdalmát, ugyanazt a nyugét, ugyanúgy szígy azt a másik rohadt állatot, mint ezelőtt 10 évvel. Mennyivel lépett túl 10-20 éven? Semmivel. Beleragadt a saját szarába, nem tudott rajta túlélni. Van-e belőle megértése, hogy valamivel nem tudok kimenni? Hogy tudok ránézni valamire, ha nem tudok belőle kimenni? Hogy tudok belenézni valahova, ha gödörbe vagyok, ha nem tudok abból kijönni? Ha nem megyek egy magasabb szituációba, akár fizikálisan, akár érzelmileg, akár mentálisan, hogy tudok valamit megérteni, ha nem kerülök ki belőle, nem kerülök egy magasabb minőségbe? De ha nem kerülök, akkor mit csináltam? Csak a mocskot nyúzom és húzom, 100 korokkal van belém akadva, 100 korokkal van hozzám kötve, és érdekes módon 40-50 évesen életképtelen vagyok, nem okoz örömet az élet. Az egész nyűg, az egész teher, az egész kellemetlen, inkább már dögölnék meg, emlékszel? És akkor azt mondom, hogy ember, de hát azt mondják, a bölcsek 70 év után születnek. Te odáig nem akarsz elmenni. Miért akarsz már 60 évesen megdögleni? Mert a kurva világ! Érted? Mikor 70 évesen születnek a bölcsek, érted? Hát ezért jöttél, hát mindenkinek áll ez a... Mindenkinek áll ez a gyertya. Akkor te miért nem kívánsz addig elmenni? És a bölcs pont abból születik, hogy ő mindent meg kíván érteni. Semmit nem kíván lereagálni. Nem veszi fel sehol a kesztyűt, nem rángat semmilyen kötelet, hogy ne kötődjön egy élethelyzethez. Megtörtént vele, mosolyog. Mondok egy szép zen-történetet nektek. Van egy csodálatos zen-mester, 60 éves. És képzétek el, hogy oda jár hozzá, több tanítványa van, oda jár hozzá egy 13 éves gyönyörű szép Jány is. Hát, hogy nem képzétek el, hogy a Jánynak elkezd gömbölni a hasa. Majd megszűnt, 14 évesen, egy gyönyörű kisfiú. Jány faggatják, hogy hát ki az apu? Hát a Jány tagad, nagyon sokáig tagad. Egyszer azt mondja, hát a mester. Az egész falu kapa kasza. Olyan leköpdösték, hajgáltál, te rohadt, mocskos állat, te tartod magad, bőstek meg, mit csináltál, nézd meg, és így. A mester jött, hogy no problem, nem semmi baj. Itt a kölyök nevelte, nem sok, oké, hagyják ide. Kisfiú, sokadik faluból elvett egy asszony, nevelget a kisfiú szépen felcsepeli, 12-13 éves lesz. Gyönyörű szép fiú, értelmes, okos, nagyon.
És akkor hát a Ján gyerek, aki az anyja volt, ugye egyre többet jön, gyönyörű, sírogat, hívó, én vagyok az anyád a fiú, abszolút semmilyen szinten ugye nem azonosul vele. Végül a Ján oda megy a falu vezetőjére, és bevallja, hogy hát nem a mester volt a gyerek apja, hanem mondja, hogy kicsoda. Hanem pontosan a falu vezetőjének a fia. Hú, az egész falu bűnbocsánat, megbánás, hogy mit csináltak a mesterre. Visszamentek a mesterhez, mester, bocsáss, ne haragudjál, mester, no probléma, no. Érted? Valamilyen szinten ő megértett valamit. Ő neki, ő nem vette fel a kesztyűt, a világkesztyűt, amikor megvádolták, érthető? Mikor becsapták, meghazudtolták. Csak tette a dolgát. Volt egy kisgyerek, nem volt, aki enni adjon neki, meg ruhát adjon neki, meg gondoskodjon róla. Azt mondta, nem baj, hogy leszítok, nem tudom. Majd mikor ugye jött, hogy nem ő volt, megint csak jött, és azt mondta, nem probléma, nincs semmi probléma. Tette megint a dolgát. Hányan vagyunk erre képesek? Mikor jönnek feléd, jön feléd az élet, hányszor veszed fel a kesztyűt? A piszkos kurva anyádat, nekem. Érted, hányszor mondod ezt, ha nem is mondod ki, hányszor mondod ki gondolatban? Te mocskossz, hányszor mondod ki? És talán tudod, hogy a gondolatból lesz majd a szó meg a tett. Amikor spirituális szempontból nézel, és majd te visszafogsz menned a világon, én is itt visszamegyünk, akkor szinte a szavak és a tettek semmit nem érnek, hanem a gondolatok azok, amikkel szembe kell majd nézned. Mert azokból lett az összes többi, tudod? Az már nem számít, hogy mi lett belőle, mert a szavak legjobb esetben is kegyes hazugságok, a tettek már abszolút nem fémjelzik azt, ami a gondolatban megjelent. A gondolat a szörnyű dolog. A gondolatot mindig finomítjuk úgy, mikor szomszédasszony. Reggel 8:30 van, megint jön. A fáj feltött, rohadnál meg, hogy Isten beszítene meg, hogy ide passzott. És akkor kézzel bekopog, mi a baj, Maruska, ma egy kicsit úgy fáj a feje. Hát miért nem mondod el neki, érted? Érted, hogy működik? Miért nem mondod el a barátnak, miért nem mondod el a világnak? Miért hazudsz? Ezért nem beszél a spirituális hagyományainkban, amikor visszamegyünk, a szavak meg a tettek semmit nem jelentnek, a gondolat. Ez a betyárs, tudod? És érdekes dolog, tudod, nagyon sok a hír a világban. Az igazság, mondhatnám azt, hogy nulla. Nulla. És sajnos, vevő vagy-e hírekre? Foglalkozol-e vele? Beszélsz-e róla? Igen? Biztos vagyok benne. Nézd, nem szól másra az élet. Ragd össze a mai napodat, ha találkoztál valakivel, egy ismerőssel. Kezet fogtatok, hogy vagy, köszönöm szépen, beszélgetetek egy percet, max kettőt, és már ítélitek a környezetetket. Már mindenkiről mindent tudtok, mindenről van információt, hozzáállásod, rálátásod, minden, amit akarsz. Hol az igazság? Te tudod az igazságot bármiről? Tudhatod az igazságot bármiről? Igen, tudhatod. Tudod-e? Nem. Tudhatod? Igen. De mikor tudhatod? Ha nem kifelé megyek, hanem befelé. A világunk tulajdonképpen egy érdekes szituációt él meg, azt mondjuk, hogy ezoterikus, nagyon sok ember, vagy van a másik, az exoterikus. Hallottad ezt a két kifejezést? Az egyik ezoterikus, a másik exoterikus. Az exoterikus a kifelé utazó. Az ezoterikus a befelé utazó. Innen fogod tudni, hogy az ezoterikus hazudozó, ami kifelé utazik, ő nem az, aminek mondja magát, mert fogalma sincs a kettőnek a különbségéről. Az ezoterikus ember befelé utazik a csendben. Elvonul a világtól. Azt mondják, bemegy az ő belső templomába, emlékszel? Az ő belső temploma az Isten belső temploma. Ott mindenről van egy igazságtartalom, kedves barátom. De ott van a zűrzavar, a hang, a mindenféle csőcserék kordibálása, nem hallod meg benne. Ott kell a csend, nem a szál csendje. Az elme csendje és a lélek csendje. És tudod, mikor találom meg az igazságot? Ha nem érdekel az igazság. Még érdekel az igazság, addig egyik oldalhoz vonzódsz. És szeretnéd, ha neki lenne igaza, és nem a másiknak. Mikor nem érdekel, hogy mi az igazság. Érted? Abszolút nem igaz, nem érdekel. Akkor megérted. Akkor kincset lehetél. De nem csak azt a kincset, hogy mi lesz az igazság, hanem az igazság megtalálásának a kincsét is megrájössz. Hogy valamiből ki kell kerülni. Felé kell emelkedni, hogy megértsem. Tudjam róla az igazat.
majd később arra is rájössz, hogy miért foglalkozok én az ő igazával? Miért foglalkozok az ő életével? Miért foglalkozok az ő történetével? Tudod, leül az ember az internet elé, gondolom jártál már így. Az anyját 3 óra elmúlt. Érted? Hova repült az idő? Tudod, mennyi mocsok jött beléd? Tudod, mennyi? Fel se fogod. Fogalmat sincs. Azt a 3 óra szám egészen mást írtál meg magadnak. Egészen más. Bemegyek az egyik ismerősömmel a kenyérboltba. Kérlek egy kenyeret. Szeletelve, most hagyd legyen. Meg kérnék abból, meg abból 3-at. Igen. Ismerősöm, akivel bemegyek. Gyere már, mit kell vinni, hogy vigyem? Bejön velem és nincs ott, érted? Majd kijön velem, figyelj már, ott szeletelte a szalonatot, belevágta a papírt is. Az ember velem jöttél. Velem jöttél valaminek, valahova. Együtt, valamit megélni. Volt egy program. És abban nem voltál, hanem másében voltál, és most megpróbáld az én életembe is behozni azt a mocskot. Hogy a te életedben behoztad a fosós szart, legyen a te, de ne csempézzem be az enyémbe, és csözbe. Ez történetesen ma reggel volt. Érthető? És hogy nézem az embereket, és engednek, hogy látom azt, hogy nem érti az alapvarázsot. Ahol az egy figyelmem van, ott van az energiám. Ahol az energiám van, azt építem. De egyet figyel meg. Még másét építem, máshol építek valamit, akkor ha az én energiámból építem azt a szart, akkor én abban a pillanatban odaködöttem magam hozzá. De egyet tanulj meg, hogy még a másik építem a sajátodat, nem tudod. Képzeld el, mekkora elcsúszás. Másét építed, mást figyelsz, onnan behozod a mocskod, a sajátodat meg nem tudtad csinálni. Ahol a boldogságod van, az örömed meg az életed, ott nem vagy. Hanem más szalába vagy, hogy belevágja a szalonnával itt a papírt is, érted részébe. Menj már picsába! Érted? Ez agyatlan baromság, amit csinálsz. És akkor majd mondod te, hogy így, meg úgy, meg a... Engem, nekem nem mondjál semmi. Kedves testvérem! Mit csináljunk, Béla? Tényleg sok a hír a világban, 1 millió sok több, mint amire nekem, meg neked szükséged van. Ha megnézed a te életedet, a világban jelenlévő információk, amivel ma találkoztál, kivéve ezt a második évvel, mint itt vagyunk, ugye nem viszi előre. Sőt, semmi pozitívumot nem hoz be, nem tesz be. Akkor miért nézz kifelé? Kérdezem, miért nézz kifelé? Hát először a kurva élet. Hát nem mondjad már. Tegyél ki magad egy részét, egy kis táblát, nyomtass ki egyet, műanyagba tettél, némasági fogadalmat tettem. Kérlek, ne zavarj. És aláírd, akkor tudod, mindenki téged fog azért csösszentni, hogy hagyd beszéljél, és írd alá pirosra, hogy különben süket vagyok. Figyelj, nem lehet más. Figyelj, ilyen drasztikus megoldások az folyam, hogy meg fogod látni. Így nézel a videó is mutogat, és holnapot fog mondani, hogy baszint tényleg süket vagy, tudod? Érted? Meg nem is beszélsz. Figyelj, beszél az némasági fogadalom, mert süket vagy, tehát értelmet úgy sem mondasz. És akkor képzeld, miket fognak melletted mondani, és te úgy hallgatod, tudod, mintha... Kedves barátom, rájössz arra, hogy selejt, pusztító információk, gondolatok, rezonanciák tömörítik meg az egész napodat, meg az életedet. És valamire rá fogsz jönni, ha nem beszélsz. Ha kifejezetten egy ilyen magadat kényszerített, hogy ne beszélj, és különben is odaértett, süket vagy, rá fogsz arra jönni, hogy minden embernek az arcáról, a szeméből 99%-ig meg tudod mondani, hogy mit gondol és mit érez. Mikor van kényszer alatt, mikor hazudik. De mi a lényeg, hogy kivonjam magam ebből a világból? Figyelj Jézus, én nem azért jöttem, hogy kivegyek, az, hogy megtartsanak benne. De a megtartásnak egy célja van, hogy olyan kincset gyűjtsél itt, amit nem eszik meg a rosta és a mol. Érthető? Mi ez a megértés? Mást innen nem tudsz elvinni, ha megszakad sem. És hozzáteszi neked, hogy fájdalmat ne gyűjtsél. Bajt ne gyűjtsél. Bánatot ne gyűjtsél. Szomorúságot ne gyűjtsél. Mert azt mondtad, hogy a lelki szegények boldogok, emlékszel?
mert övék a mennyek országa. Aki lelkileg szegényebb, hogy gond, probléma, félelem, gyűlölet. Akinek viszont a lelkében van megértés, az fény, az kincs, az ebben. Azzal, annak van mivel kifizetni a révészt az ősi hagyományok szerint. Természetesen, hogy átvisz a folyó. Az kincs. Miért tűnt ez el a világból? Miért beszélek én most erről? Volt egy kérdés a legelső. Mi lesz? Mikor? Hogy? Meg esetleg a piónak, érted, van-e? Kérdez nekem az autómra a rendszám, vagy valami hasonló. Lehet, hogy az arra kérdez, hogy az autóm mit szólna el. Kedves testvérem! Mikor a világunkban miért beszélek én erről? Ha tényleg hiszed, ha tényleg reméled, ha tényleg úgy hiszed, hogy te erre méltó vagy, hogy valahonnan valaki majd megérintsen téged egy tiszta, igaz információval. És azt mondja, hogy te alkalmas vagy arra, hogy gyere velem. Te alkalmas vagy erre, hogy a következő lépcsőhöz te vidd az embereket. Kérdezlek téged, nézzél őszintén magadba. Mikor fogsz idáig eljutni téged, hogy megérint? Mondd meg őszintén. Amikor az űrzavarba odaviszek még egy információt, akkor segítem az űrzavart, vagy még szarabbá teszem. De mikor csend van bennem, az elme csendje, a lélek csendje, és már van bennem kincs, amit megértésnek hívok, és a kincsről tudom, csak úgy jön létre, csak úgy keletkezik, ha kivonom magam. Ha az exoterikusból ezoterikussá válok, és belül kívánok benne az én belső templomomban, a tiédbe is ott van, belül is benned van. És azt a fél órát oda tudnám szállni, hogy leültem, és elnök egyből fog menni. Kell hozzá pár hét. Leültem, és megszűnök a világ. Többek nem létezik. Miért? Mert én töltöm be. Nem az, hogy csak visszafogom a figyelmi, és nem figyelek csak az óra ketyegése, nem ezt fogom csinálni. Bejövök ide belülre, és érdekes módon ez megtölti, ez a belső csend, ez a belső béke, ez a belső nyugalom. Megtölt az egész világot. Nem visszavonul, nem bemész. Először bemész valahova, ahol érzékel ez a csendet, majd ez ki fog terjedni. És így tudok megérinteni minden embert. Ő mesélt nektek ott hátul egy történetet. Így tudok megérinteni minden embert, ha be tudtam menni a belső békébe és belső csendbe. Kívül nekem is zakaton az agyam? Sokszor. Többet, mint kellene. Meg tudom állítani, és meg, természetesen meg. És az a belső csenddel legalább az egyensúlyt létre tudom hozni, hogy amely zakaton legalább annyit tudok lenni ott belsőben. Van mikor igen, van mikor nem. De már tudom, hogy kell, el tudok oda menni. Van erre egy tudásom? Mert ez a misztikus útnak például az egyik varázslat lesz, mikor ezt fogom tanítani, ugye, hogy ezt a belső csendet adom. Kedves testvérem, azt írtam neked, te csak tedd a dolgod örömmel, és a megértés a tiéd. Lehetne azt csinálni az életben, mondjuk elmész dolgozni, több mindegy, mit csinálsz. Teljesen mindegy, hogy mit csinálsz. Bementél reggel, beléptél 8 órakor, és azt mondtad, hogy tudom, hogy csodát adok ezeknek az embereknek, tudom, hogy csodát adok ennek a vállalatnak, tökéletesen teszem ma a dolgomat, precíz leszek. Érted? Lehetne így élni, és életed azon a napon, minden pillanatban, bármit holdat teszik, hogy takaríts már fel a szart a nyulak után, vagy az emberek után, oda mész és feltakarítod. Reggel megígértem magamnak, csodát fogok neked adni. Nem megígértem, meg magamnak. És magamhoz leszek hűséges, mikor betartom azt, amit ő ugye valamikor, amikor szerződésköttünk, megkért engem, hogy csináljunk meg. Ő ugyan megkért engem, és ezért pénzt adott, de minden reggel magamnak ígérem meg, hogy én ezt precízen meg fogok mindent csinálni, amit van. Rám bíznak és elvárnak tőlem. De magamnak ígérem meg. Érdekes módon ő adja a munkát, ő adja a fizetést. De Isten igazából én a magamnak tett ígéretet hajtom reggeltől estig végre. Meg lehetne azt csinálni, amikor összön egy férfi és egy nő? Bemennek, tudod, most bemennek a szoknyás fiúkhoz, a pedofilikus buzikhoz, tudod, bemennek, és képzeld el, voltad igla, voltam igla? Igen. Ások abban nagy örök? Igen. Jártál ott? Ugye, akkor is tudtad, de azóta főleg, hogy az egy nagy hazugság volt, amit ott mondtak neked, és azért valójuk az is, amit te mondtál. Érthető? Árkádba Fény és Pütös Egyházának van egy úgynevezett ház esküvi szertartása. Képzétek el, hogy
valamilyen szinten ellenőrizni tud azt, hogy amit én mondok neked, mi így gondolkodunk és így élünk el. Így működik, két ember össze találkozik, és akkor én igyekszem neki kell az első percben, hogy nem ő a tiéd, tudod, én a tiéd, te az egyéb, tudod a másikat. Nem az a baj, hogy ezt elmondod a pap előtt, az a baj, hogy komolyan gondolod. Érthető? És ha hol voltál, minek hátrihalálom? Nem mindegy, hát nem a tiéd. Még nem is az agyjáért képzel, saját magáért, tudod? Na most képzel, a mi házassági szertartásunk azon, az egyik van egy koszorút, meg a másik is. Virágok, én a mezőn. Fognak egy gyűrűbös egy koszorút, hogy az se legyen állapot, hogy arany meg pont ráhozna a földudunkra, hogy én aki és azt mondom neki, hogy ők fognak virágból, élő anyagból. Rához az egyik a másik az egyikére, koszorút felteszik, összeteszik a homlokokat, és mondanak, hogy még én örömet, boldogságot, kellemet, jó kedvet, csodát tudok neked adni, addig velem maradok. Ezt megfogadom magamnak. Nem neked? És egy érdekes dolog, tudod, most a spirituális hagyományról hagy, mondjak neked egy pár szót, a magunknak tett ígéret, a magunknak tett ígéret nem karmakötelés. Annak nincs hozadéka. Se pró, se kontra. Érthető? Annak van, amit másnak ígérsz. Ha azt nem tartottad be, jössz vissza pár száz évre egy házasság után, nyugodt legyen. Érted? Hát amennyi aktualizás abban van, az nem ugyan kismis. Csak nézd meg egy napodat, ne is 10 évről ne is beszéljünk, ez nem férne bele egy ilyen kristályba, se tudom a világban. Figyelj, nagyon fontos. Te csak tedd a dolgod örömmel. Minden élethelyzetben belemész, ha a lábadot teszed. Ez lehet egy futballmeccs. Lehet egy esti beszélgetés, lehet egy borozás, egy sörözés, egy munka. Lehet egy házasság. Még egyszer, bármit mögé tetsz, amit most mondtam. Minden egyes szituáció, amikor belementél, állj meg egy pillanatra, ez 15-20 másodperc, és megígérem önmagamnak, hogy mindent precízen teszek odafigyeléssel, és ez nekem örömet fog okozni, tudom. És magadnak ígérd meg, amit más elvár tőled. Egy érdekes dolog, mikor magunknak ígérünk meg valamit, az könnyebben meg tud tenni, mint a más kényszerít rejszerek. Tényleg, mikor más elvár tőlünk valamit, az anyját szemét is, tehát fordulj el nefél, biztos, hogy ezt csinálom, meg azt csinálom. De érdekes, amit magunknak ígérünk, ami nekünk fontos, azt igyekszünk precízen betartani. És tudod, amikor az ember elkezd így csinálni, akkor nem tudom, voltál-e már úgy, hogy benne vagy egy élethelyzetben, és az idő az Úristennek megmette. Két óra hosszány, mint egy fél nap. Amikor meg jól érzed magad, kellemes az egész, úgy elrepül 8-hoz észre se vetted. Voltál már itt? Miért? Az egyik helyen elválnak tőled valamit, figyelmet, kényszerítek, muszáj megcsinálni. Muszáj, érted? Muszáj. A másik helyen, meg te önszálltadból teszed. Érted? Érted ezt? És hallottátok azt, hogy minden itt dől el, fejben. És figyelj, igaz, hogy fejbe dől el, de előtte kell egy döntés. Magamnak ígérem, meg magamnak csinálom, vagy neki. Béla, ennyi múlna? Soha nem mondtam még egyszer senkinek. Még egyszer, hiába az összes előadásomat megnézted, nem lesz rajta. De most ezt elmondom nektek. Figyeld meg, hogy nincs az a nap, amíg ne röpülne el, és este ne hozna világságot. Volt benne szóval? Persze, hogy volt benne. Hogy telefon? Minden van. De képzeld el, hogy te megígérted, hogy te mindenen mosolyogni fogsz és nevetni, és nekem minden, ami ebben a napban történik, egy csodálatos, lenyűgöző örömet fogadni. Mert ez a nap van, én értem, én már tudom, ők még nem tudják. Adjál egy programot minden élethelyzet előtt, adjál egy programot minden reggel magadnak, és megdöbbentően minden téged fog szolgálni. És te meg semmit. Te csak magadat szolgálod. Érthető? Te senki és semmi mást. Ezen múlna, kedves barátom, így születnek a bölcsek. Így. Béla, ezt meg lehet csinálni? Én mindig arra kérlek téged, hogy kérdőjelezz meg engem, kételkedj bennem. Érted? Mert érdekes módon a kétségben benne van az egység. Benne van a kétségben az egység. A kételkedés, ugye két, ugye kettő. Benne van a kételkedésben az egység. Hát miből lett a kettő?
Na miből lesz? Akkor benne van az egy a kettőségben? Hát persze, oda-vissza, emlékszel játszik a... Figyelj, nagyon okos dolog ez, de oda-vissza megy a játék. A kettő az egyből lett. A kettőből vissza lehet még lépni az egybe. Az ezerből már nehéz. Amikor elkezdem uralni az életemet, és fontos az első osztásban, az első osztáshoz odafigyelek, mikor azt mondják, hogy nem, te vagy a beosztott, én meg a főnök, tudod? A megfogalmazásod nekem semmit nem jelentenek. A döntés ellen mindent, hogy én erről mit döntök. Érted? Hogy te erről mit, engem az nem érdekel, még egyszer semmilyen szinten. Mindenről én kívánok dönteni, érted? Én az egy döntök róla, mert az egy fogja megkapni az élményt. Nekem lesz róla egy élményem. Hogy én utána egy nagyon precíz alkalmazott leszek. Egy precíz férj és feleség leszek. Egy precíz társ leszek. Egy precíz szerető leszek. Megdöbbentő módon az csak hozadék. Az csak a világnak lesz jó. És nem fogják tudni, hogy te miért mindig örülsz és tovább tudsz menni. Te mindig tovább tudsz menni, te mindig mindenből fel tudsz állni. Téged minden előre visz, neked minden csodátad, mert a megértés a tied, az uralás a dolgoknak a tied. Figyeld Jézus, döntsük el Rabbi. Én vagyok a szombatérből, szombaton én értem. Értitek ezt a varázslatot? Ő pont ezt tanította. Pont ezt. Ha te vagy a világért, sikernoku. Úgy se tudod mindenki táncát táncolni. Mert tudod a világ mit szeretne, ahol belépsz. Mindenkinek úgy táncol, hogy ő elvárja. Valamikor valaki neked már sikerült szerinted? Soha senkinek. Nem. De képzeld el, amit az előbb tanítottam neked, itt te mindig a saját táncodat táncolod. Érted? A sajátodat. Mert te döntöttél róla reggel, te döntöttél egy élethelyzet előtt, és mindig te döntesz róla. Érthető? És meg fogsz döbbenni a világ áll sorba, hogy a te táncodat táncol. Mindent megtesz azért, hogy segítsen téged. Azt mondtam neked, a dolgod örömmel tedd. Örömmel csak akkor tudod, ha te döntesz a dolgokról. Ha más dönt, hogy mit csináljál, soha nem fog örömet okozni. Figyeljétek meg, soha. Egy része okozhatsz, de a többi nem. De én döntök mindenről, amiben belelépek. Akár hosszú távú dolog, akár rövid távú dolog, akár pár órás, pár perces dolog, én döntök róla, meg fogtok döbbenni, kedves testvérem, tökéletes uralásra a világéletemnek. Az ember a sokból belelép az egybe. Nem csináltad még. Ember nem csinálta még. Megdöbbentő, az élet csak így teremt bölcseket. Az élet csak így ad értelmet. Az életben csak így van logika. Másképp nincs. Nincs. Abban nincs logika, kedves testvérem, hogy 26 ezer utat végigfutsz minden nap, és minden este összeesve, és az világ, hogy nem vel a picsába. Még így is ezt mondja róla, hogy kitetted a lelkednek, észrevetted? Fordítsd már meg ezt a játékot. Ez lenne a titok. Én tudom, hogy ez. Te meg... Azért sem mondom, hogy remélem. Tudom, hogy neked is sikerül. Oké? Köszönöm. Kedves testvérem! Egy olyan csodálatos és kiábrándító játék ez az élet. A kettő egy paradoxon, de mégis az egy csodálatos, de kiábrándító játék. Minél több csodát veszel benne észre, és csak így lehet, hogy most elmondtam neked, annál kiábrándítóbb lesz. Meg fogjátok látni, hogy az élet veszett egyszerűvé válik. Nincs az az élethelyzet, amiből te ne tudnád kihozni a pozitívumot. Még egyszer nincs. Ha megismered már itt ennek a világnak, ez az egyetlen egy tőtő, hogy felülemelkedj rajta, hogy repülj fölötte. Ez az egyetlen egy. Még egyszer nincs több. Amikor erre rájössz, akkor mosolj. Mosolj, és elkezdődik felette repülni. Nincs olyan, amit ne uralnám. Nincs olyan, amit ne tudnám megoldani. Nincs olyan, amit ne tudnám megteremteni. És akkor egyszer fogod érezni, hogy már sok az egész. Sok. Figyelj, megcsömölni, megszabadulni csak attól lehet, amivel jól laktál. Érthető? Nem lehet másképp megcsömölni, csak azt nagyon eszed magad egy-egy dologgal. Ha már uralod, hogy hogy kell csinálni, hogy kell játszani. Az élet akkor enged el,
amikor te már uralod. Az élet csak akkor fog elengedni, amúgy nem enged el. Úgy hívják sors vagy karma és magához kötés, te bele fogsz rohadni és bele fogsz pusztulni. És jössz vissza, és új reményekkel, új hittel, új vágyakkal, új akarással jössz és jössz vissza. A megszabadulás művészetét adtam nektek ma oda a figyeltél. Köszönöm, hogy megtiszteltel azzal, hogy eljöttél, és köszönöm, hogy veletek lehettem. Kívánok nektek egy csodálatosan szép, lenyűgözően varázslatos őszt, és egy nagyon kellemes karácsony ünnepet. Engedjétek meg, hogy húzzunk egy kártyát. Égi anyánk, ég királynője, égi atyánk, szent ragyogás, megköszönjük és tudjuk, hogy köztünk vagy bennünk és velük. Üzenj nekünk egy csodálatos rováson keresztül, mire figyeljünk, mi az, amit adsz nekünk, mi az az út, melyre lábunkat teszed, legyen így most. Ez az, amikor a kör, a teljes, a tökéletes átalakul, degradálódik. Haladásra, megértésre, változásra, fejlődésre képtelenné és alkalmatlanná válik. A kellem, a báj, a jó, az előnyös és minden, ami előre visz és amiért érdemes élni, eltávolodik. Úgy tűnik, hogy minden, ami vágyott, veled ellenkező irányba mozog, és amikor utánuk iramodsz, csak falakat találsz. Állj meg, vándor, menj mélyen belőle magadba, a legbelső valóságodba, ahol megértheted, hogy erovás nagyokat sóhajt és súg neked. A megoldást rossz helyen és rossz időben keresed. E megértés emel, kiemel, megment, megszabadít a szituációból, mely börtönöd és sírod lehetne. Menekülj! Figyelhetben és megértés. De biztos hallgatózok megint. Itt van velünk és köztünk, benned van, kedves testvére, meg bennem. Ugyanaz. Bennem nincs más, mint benned, és benned nincs más, mint bennem. Azon múlik csak, hogy melyikünk tesz azért, hogy közelebb kerüljön ahhoz, ami mindannyian vagyunk. Egy fáról származunk, egyforma, csodálatos gyümölcsök vagyunk. Attól vagyunk mások, hogy mennyiben felejted ezt el. A felejtés tesz bennünket mássá, gonosszá, aljassá, gyengévé és beteggé. Minden inkább emlékszel arra, hogy még fához tartozol, annál inkább meg fogod érteni, hogy pont olyan gyümölcs mindegyik. Magunkat torzítottuk el, magunkat, ha lehet, hogy minden génmanipuláltuk, emlékszel, igen, mostanában ez divat, és magunkat tettük tönkre. Én most visszafelé tanítottalak, és a kártya szintén azt mondta, hogy állj meg, emlékszel, és befele utazzál. A megértés csak ott lehet máshonnan. Kértem őt, hogy tanítson és mutasson irányt, ezt az irányt adta neked, amire ma beszéltünk. Értsd meg, mindig tökéletes a válasza. 36 lap. Én ezt szerintem ezt még soha nem húztuk ki semmikor, ezt a kárt. Te sokat nézed az előadás, én még nem mutatom. Kedves testvérem, lassan sírt. Fényes csillag, kiberagyogja életutat.